Most mi van? Trutymó YouTube. Az üzére vagy bejelentkezve a stopposra? Persze, hát onnét választottam ki És kiír a Spaceling-gel. Tessék? Nem tudom. Biztosan én vagyok. Én. Na, megyünk. Sziasztok. Hello. Sziasztok, ha minden igaz, élőben vagyunk. Hello. Szia chat, szia mindenki, szia 25 néző. Hello. Hello, sziasztok, szia Balázs. Szia mindenkinek. Elvileg mindjárt lesz valami kép is. CIG is elindította a visszaszámlálást. Jó, most nekünk szünet van. Na, szia, hello mindenkinek. Itt van az idei CitizenCon, fél óra múlva indul. Tök jó meg minden. Azért kezdtünk mi ennyivel korábban, mert mindig vannak technikai problémáink, főleg a hang, úgyhogy én most arra kérnék mindenkit, hogy adjatok egy kis visszajelzést. Ha már én beszélek, akkor első körben az én hangommal kapcsolatban, hogy jól lehet-e hallani. Aztán Trenci meg Sed, ti is beszéltek egy kicsit, légy szíves, hogy jól lehet-e titeket is hallani. Nem lehet téged hallani. Sziasztok. Mikrofon próba. Ja, és igen, azt szoktam mondani Majlát. Bocsánat, 1, 2, 3. Igen, a felvezetésnél elfelejtettem mondani, ugye, hogy Beniago, Sed és én Szőrös vagyunk most itt, és mi fogjuk itt közvetíteni a CitizenCon-t, ezt a kis 2 órásat. Igen, legalábbis reményeink szerint ez YouTube nem tesz nekünk keresztbe. Igen. Azt mondják, hogy jó a hang, ennek örülök. Na, király. De mondjuk még csak téged hallottak. Aki nem tudja, én vagyok Sed, csak hogy tudjátok, hogy kire kell azt mondani, hogy kinek tökéletes a hangja. Azt kit kell elnémítanom. Nem. Jó, na örülök. Akkor majd ehhez képest Szőrös hangja jó, Sed, és Benni kicsit halk. Na, nem csoda Hók. Én hallom, vagyok. Na megjött Hók, köszi. Szőrös csinálja az a streamet, tehát magát felhangosítja, tudod, hogy... De. Na, ennyi, megjött Hók, és már egyből nyomja. Na. Már 110. Jönnek a reklámok. Reklám. Jó, tolt. Hát lehet egyébként, hogy akármilyen jól is néz ki, ez nem Oliszár már, akármilyen jól néz ki Szerafim, lehet, hogy érdemes lenne már betenni majd a Directnek a... Mindjárt csak azt akarom, hogy most toltam rajtuk egy kicsit. Az enyémmel le tudok szedni még egyébként, és akkor szerintem de ilyenkor Szőrös lesz. mindig ilyen 0, pár ezredet tol rajtunk. Nem, 10%-ot toltatom. Ez örömteli hír, Hók. Ez örömteli hír. Hát ez ilyen, igen. Jó. Hók, ezt ne hókold el. Most megint visszaszámlálás van. Igen, jönnek be ilyen reklámok, tehát a visszaszámlálás alatt. Tehát azért mondom, hogy szerintem tegyük be, mert igaziból most Aliszár is szép, de a visszaszámlálás is szép. Jó, nem tudom, mit az akarsz izgalmas betenni, de jó. Hát az előbb volt egy tök jó kis kopió reklám. Arról, aki minket követ, ne maradjon le róla. Szia Duvi, szia Kacsa, szia Pierra, szia Balázs. És akkor most jön a másik kérdés, srácok, hogy milyen a videó hangja, és ahhoz képest milyen a mi hangunk. Hát de... Úgyhogy most erről kérnék egy kis visszajelzést. Most ugyan zene szól, de szerintem az is azért... Szia, hello Nox! Ja, csak mondjuk akkor beszélnünk is kéne. Szia Pierre! Nem, én most nem beszélek. Nem beszélünk? Úgy találják ki. Aha. Hát nem, hát Szőrös hangjához már hozzá lett igazítva most már, amink elég, hogyha egy valamelyikünk beszél. Aha. Ja. Na. De nem. Én úgy tippelem egyébként, tehát nekem van egy olyan tippem, hogy egy olyan 25 perc, 40 másodperc múlva kezdődik majd ez az egész. Igen. Jó, ez egy jó tipp. Köszönöm. Zene eddig jó, ja, egyébként jó. Na jó a visszaszámlálás. Nagyon tippelni nem tudunk, hogy mik jönnek. De nem is akarunk, legyen minden meglepetés. Van egy-kettő olyan dolog, ami elég valószínű, hogy jön, vagyis hát igazából egy.
Egy másik dolog, ami valószínű, hogy már a kanyar végén látszódik egy picit. De tippelni attól még tudunk, bármit tippeltünk, max semmi köze nem lesz a valósághoz. Hát azért... igen, de most az olyan, hogy lelőjük, és hogyha tényleg az lesz, akkor az úgy elvettük a meglepetés élményét, úgyhogy szerintem én nem akarok tippelni. Ha ti úgy gondoljátok, hogy akartok, akkor tippelni. Jó, megint van valami izgalmas dolog. Toltam egy picit a videó hangom. Tamás, köszi a jelzést. A képminőség is jó, srácok. Arról is tudtok egy kis visszajelzést adni. Hát lehetne mondjuk 8K. Azt nem is néztem meg, hogy ők hogy streamelik. Aha. 4K. Igen, de én 1080p-ben nyomom. Szerintem akkor az jó is. Ha lesznek szép képek, azt majd vissza lehet nézni holnap. Így van. Tényleg se csinálsz majd összefoglalót? Meglátjuk, attól függ, hogy milyen lesz, viszont most vendégem érkezik. Pillanat. Most? Ilyenkor? A pizzafutár nem köszi, vendég Dovi. amúgy. Köszi Dovi, köszi Hók. Köszi. 1080p fixen megy. Jó van, akkor talán lekopogtam, de talán nem lesz gond. Ne legyen gond. Komplett hangot kéne húzni, azt úgy nem tudom, vagy ezt, vagy azt. Mert külön csatornán van az én hangom, külön csatornán a Discord hanga, amin van Beniago meg Shed, és külön csatornán a videó. Szia Buruk! Szia mindenki, aki közbe csatlakozott. Nem is néztem, mennyien vannak most. Mennyien néztek most minket. Lehet, hogy a mobilra ki kéne tennem. Minket, saját magunkat. Ne stresszeld magadat, hogy már sokan. Meg amúgy se hát nem is az, hanem azért minőség. 36-an vagyunk már. Hú, srácok. Azt a betyár mindenit. Én nem gondoltam volna. Jó van, Duvi. Köszi. Szia, Pippuc. Jó estét. Jó estét mindenkinek. Aztán meg ti is beszéltek arról, hogy ti mit vártok a CitizenCon-tól. Szia, Kámenusz. Ja, tényleg, egyébként igen, írjátok meg, hogy szerintetek mi lesz. Szerintem a bázisépítésről lesz valami videó. Craftról is gyanítom, hogy csinálnak valamit. Meg, hát Nix az biztos, az fix, hogy lesz egy bemutató. Szerintem bejelentik azt is, hogy majd az jön preview-ra, de lehet, hogy egyből PTU-ra teszik. Aztán nem lehet, tudom. hogy figyelj, lehet, hogy bemutatják a Shift-to-Shift dockingot is, a Endeavorrel és a Banumer Schwartzmannel. Az is jó lenne. Szia, Sebastian! Hello. Bob doesn't give a shit. Bob is too busy reading a funny post online. Ez Jézusom. Ez volt ez? Ezt nem is emlékszem, ezt mutatták eddig? Nem emlékszem rá. Hát vagy eddig, szerintem ezt most csinálták. Ja, azért mondom, hogy ez valami lehet, új, nem? Vagy lehet, hogy játékosok, mert utána mutattak egy emblémát. Contest. Order SQ42-ről nem lesz most szó, ezt mondták, hogy ez csak Star Citizen lesz most ebben a 2 órában. Hát aztán várjuk ki a végét, hogy mennyire lesz az igaz, hogy nem lesz SQ42. Hát szerintem nem fognak, de meglátjuk. Szia, Mohi! Shipbuilder sajnos igen, tehát úgy jött le, hogy Szőrös nem akarja a 2K-t megkockáztatni sajnos. Hát most arra állítottam be a streamet, nem akarom most már piszkálni.
Főleg így menet közben nem tudom, hogy át tudom-e pattintani. De megnézhetjük. Ezt én se tudom. Van még Hát 19 figyelj, percünk. max összeomlik az egész. Szerintem ne nyúlkáljunk hozzá. Nem tudom most menet közben átállítani. Jaj, de kár. Ja. Na, szia, Sed, megjött a pizzád? Igen. Sed pizzát rendelt, csak hogy tudja mindenki. És bolonyai pizzát. Én minden évben pizzát rendelek. Van itt olyan, akinek az első CitizenCon-ja? Tényleg első CitizenCon-osok? Hát Tamás azt írta, hogy neki ez lesz az első. Na, hát ez szuper. Meg Pierrának is ez lesz az első. Na. Még. Aurinnak is. Na, mennyi első bálózónk van. És nem, az nem számít, hogy visszanéztétek YouTube-on az előzőeket. Na, Actionnek is. Pierre, igen. Tamás, igen. Pipusz. Ja. Jó van. Hát mondjuk ez nem az igazi egyébként, kár, hogy ez az első nektek, mert ugye nagyon sokszor live show-t nyomtak. Ugye tavaly egy 2 napos CitizenCon volt, azt úgy végig közvetítettük, és az szerintem baromi jó volt. Csak... Hát mondjuk egy újoncnak lehet, hogy jobb lesz, hogy 2 óra tömény. Hát nem, de nekem azt tetszett mint nagyon. Aha. Nekem is tetszett, de... Na. Tordernek is ez az első. Jó van. De mi? Torder az ő nagyon régi tag. Hát lehet, hogy nem néztem. Hardware-ről rémlik a neve. Lehet, hogy nem néztem. Lehet, hogy ő egy másik Torder. Nem tudom, de lehet, hogy nem néztem. De egyébként itt van, hogy made by the community, tehát az van középen ott a badge-en, tehát igen, ez jó. Ezek ilyenek. Na. És ha már szóba került Sednek a pizzája, ki milyen chipset, pattogató koricát, ki milyen rákcsával készült be? Tényleg egy technikai kérdés, nem lehet ezt a fél perces késleltetést kiiktatni a streamből? Szerintem nem. Ez... Nem. Ez úgy benne van. Nem ment ki a Discordra a frissítés. Hogy elindult. Order, egyébként ha régen nézted az SC-t, most már sokkal, de sokkal jobb állapotban van. Érdemes adni neki egy esélyt. Pacal, sör. Pacal? Az igen. Így este pacal. Mint kacsa? Hát jó étvágyat mindenkinek. Nachos, az jó. Új user, az a CitizenCon is jó régen volt. Túl is pizzázik, jó étvágy. Utólag is. Meg mindenkinek, aki most kajál. Egy kiló gumitukor. Az igen. De szerintetek ez most tömény lesz, vagy ebbe is lesz nagyon sok pofázás, amikor így... Hát mivel 2 óra ezért valószínűleg elég tömény. I'm Scooter from the beautiful Brio's Breaker Yard on Damer. Now some people think Brio's is still a rough and tumble kind of place, but that just ain't true, Bo. Brio's is a safe environment with fun for the whole family. And we don't just sell gently used spaceships, we also do ship repairs, ship detailing, ship paints, and even weapon swaps. So when you need your next ship upgrade, you come on down and you tell Scooter sent you. Y'all have a good evening. Úristen.
Én ezért sem tudom teljesen, hogy mennyire lesz ez így közvetíthető ebben a formátumban. Ugye kicsit vakon vagyunk most ebben, mert a tavait azt tök jól lehetett közvetíteni. Most viszont, hogyha olyan lesz, hogy másodpercenként 6 információ elhangzik, hát akkor... Igen. Akkor lábon leszünk lőve. Már csak kapkodjuk mi is a fejünket lehet. Hát akkor legrosszabb esetben együtt nézzük, és néha mondjuk azt, hogy hű. Hát igen. Akkor biztos, hogy lesz összefoglaló, hogyha olyan. Hát igen. Meg hát, hogyha letöltük a 2 órát, akkor utána igazából vissza is lehet nézni, és szép lassan megbeszélni, megállítva akármi. Na, 4 óra. Még 4 óra. Na. Ahogy olvasom, Shipbuilder is elég rendesen oda tesz a vacsorának, jó étvágyat. Milyen kis andalító zene. Igen. Közben azt is azért beszéljünk addig arról, hogy idén ez az eddigi legjobb év, ami egyébként nem tudom, mert általában mindig a legjobb évek követték egymást, bár a 24-es nem előzte meg pénzben a 25-3-as. Viszont most jelenleg ott tartunk, hogy már több pénz folyt be ebben az évben a CIG-hez, mint tavaly novemberig. Hát nem, mint tavaly november 30-áig. És ugye október eleje van, és még nem volt CitizenCon, meg nem volt IAE. No. Úgyhogy ez egy nagyon... Egyébként azt hiszem, hogy minden hónap rekorder volt, tehát minden hónap megverte a korábbi évek azonos hónapjait, és a legtöbbet hozó hónap. Ez melyik? 5. az május? Az május. Aha, május volt tehát ami valaha a legtöbbet hozta. Ja, nagyon durva egyébként, és még csak most jön a java. Igen. Az a kemény. Hát igen, a CitizenCon meg az a Hát itt látszik, nem is tudom ki kérdezte, Tamást kérdezte, itt van az idei év. És látszik, hogy lassan 100 milliónál vagyunk. És még csak október közepe van. Vagy közepe, hát a legközepe van. És akkor mikor jön az expo? November? Mikor szokott lenni? November, azért is olyan nagy mindig a november, meg a decemberre át szokott nyúlni, tehát a decembert is meg szokta tolni. Szóval novemberben elérjük a 100 milliát, azt szerintem fix. Hát nézitek, ezek a november az mindig ilyen 20-valahány milla, úgyhogy szerintem egy 20-as minimum becsúszik, meg a többi, hát szerintem a 130-140 milla sem kizárt ebben az évben. Egyébként ezt tudjátok követni a starcitizen.hu-n ilyen szépen, tehát ez onnan van, starcitizen.hu, ott felmentek, van egy Star Citizen Fundings, és akkor ez nagyon szépen elérhető bárkinek. Igen, Duvi is jól írja, hogy nem sokára meg lesz a 6 millió backer, hogy látszik, és az össz támogatás az 873 milliónál áll, úgyhogy idén meg lesz a 900 képzeletbeli pénzecske, ami ugye nem létezik. Igen, ezt akartam mondani, hogy most itt dobálózunk a több 100 millióval, de vajon mennyi lehet a számlájukon, amiből ki kell fizetniük a rezsit? Hát nem sok. $2000. Igen, ezt azért tettem hozzá, hogy nehogy itt jöjjenek az emberek, hú, de mennyi pénz, ez ugye nincsen. Nehogy azt higgye valaki, hogy ez ott van, vagy valaha is ott volt a CIG számláján, mert ez egy ilyen virtuális persejnek a összegét jelenti csak csupán. Hát igen, de azt mondták egyébként, ugye, hogy 2023-as évet azt negatívba zárták, úgyhogy kell nekik most a lóvé nagyon. Na jó. De akkor építettek Manchesterben egy stúdiót, nem? Igen. Szerintem azok baromira vihették a pénzt, plusz valamilyen nagyon szép mozitermet is építettek, amiről volt most egy Igen, láttam. Úgyhogy azért... Aha.
Úgyhogy azért volt ott bőven kiadás, tehát... De jó lesz ez. Igen, aki nem tudná, hogy a Manchesterben felhúztak egy új irodaépületet, az új HQ. És nem csak annak egy-két szintje, remélem, hogy csak egy-két szintje az. Nem és tudom. nem egy teljes oda nagyon sok embert vettek föl, hát ugye az Amcsi stúdiókból valamit leépítettek, és a Manchesteribe áthelyezték, úgyhogy annak szerintem egy jó része az övéké lehet. Egy gyönyörű szép korzert láttunk képen. Hol? Én nem látom, hogy korzert látom, csak a gyönyörű szépet nem. Jaj, de vicces. Úristen. Ez jobb beteg. De ez mekkora hallod? Hát ez beteg. De ez nagyon, na ez ötletes, ez nagyon jó. Igen. Az előző CitizenCon-on, amiről szerintem nagyon keveset beszéltünk azóta, azok a tök jó bolygó kinézetek, vagy hogy mondjam, tehát a mocsár, meg a őserdő, meg ezek is tök jók voltak. Ó, hát igen, azt várom, ezt az új planetteket. Lehet, hogy arról is lesz valami talán. De azt még várhatod, mert az Terra volt a mocsár. az még egy jó ideig nem jön. De én a planettekről beszélek. Hát igen. Az viszont, hát annak ugye már egy jó része, az időjárás az már kezd bejönni. Az igen. A viharos időjárás. Tényleg azért, ja. De ugye az, hogy égőek szerint, vagy pontosan, hogy bejöjjenek ugye az égőek. És valamilyen szinten egyébként az is megvan, ha Bloomot megnézed, ott már van sarki jégsapka. Aha, az lehet. Meg ugye az a nagyon sok település, amit ott mutogattak, hogy mennyi lesz, azt szerintem nagyon hiányzik, főleg Stantonban. Tényleg mit mondtak, hogy az a terv, hogy valami pár kilométerenként biztos, hogy van valamilyen hát nem tudom, olyan horror számokat nyögtek be. Tamás, ha megveszed a játékot, akkor tudod letölteni. De egyébként szokott lenni Free Fly. Szerintem most novemberben lesz. Igen, és jó, akkor ki lehet próbálni. Ingyen. Tamás, tudjuk kicsoda, nem kell komolyan menni a kérdéseit. Miért? Én nem tudom ki. Nem árulom most el így színben. De ha azért, hogy csak rávezessed az új embereket, akkor igen, az robertspaceindustriescom-ra kell menni. És onnan lehet elérni, ott van minden, de egyébként ha följöttök a Discordra, akkor segítünk, mert viszonylag bonyolult a kezdése a Star Citizennek, nem is feltétlenül játék megvásárlása, letöltése és elindítása, hanem utána a benne eligazodás, úgyhogy javasoljuk, hogy még account regisztráció előtt gyertek. Megírom nektek a titkos cseten. Jó, írd meg a titkos cseten. De várjál, most megint van valami nagyon jó pofa. Na. Ez majdnem olyan videó, mint amit én szoktam csinálni. Köszönöm, hát több mint 50-en néztek minket. Na hát ez nagyon jó. Köszönjük szépen, hogy itt vagytok. Jaj. Hát ez kész. Ez jó pofa, jó ötlet, hogy ezeket így betették. Igen. Na. Úgy Balázs írja, használjátok Referal kódot, de egyébként most ezt megváltoztatták, hála Istennek. Egyrészt több pénz is jár érte, ingame. Másrészt most már az első 24 órában meg lehet adni az account regisztrálása után, de a 24 óra után megint nem. Tehát hogyha véletlenül valaki csinált accountot, elfelejtette, akkor mivel neki is megéri, mindenképpen kérjen valakitől egy Referal kódot. Így van, kell a Javelin. Igen. Igen, egyébként itt ha minden igaz, és Szőrös úgy írta ki, akkor itt a videó leírásában is vannak. Így van. Tessék használni, meg kell a Javelin. Az újban is benne van még a Javelin, ugye? Nem hát megmaradt a régi. De valami nagy jár a legvégén.
Hú, de hát az ilyen 2040 igen. feliratkozó, vagy ilyesmi, Igen. tehát az sok. Hát de az a durva, hogy vannak olyan streamerek, akik ezt simán elérték. Nyavajások. Úgy. Na, kevesebb, mint 5 perc most már, ihaj csuhaj. Júj. Lesz késős szerintetek, vagy nem lesz? Lesz. A hagyományok miatt lehet, hogy lesz. Ja? CIG-ről beszélünk. Mert tavaly se volt késős, nem? Tavaly már elég profi megcsinálták az egészet. Egyedül ott a Squadron 42-nél volt valami baj a Twitch-sel, vagy a YouTube-ban, amikor ugye ilyen elkezdett vibrálni a kép. Hát meg lefagyott a gép, azt tudom. De hát az most az egy dolog. De igen, ahhoz képest, hogy 2 napos volt, azért azt nagyon jól lenyomták probléma nélkül. Sőt, komolyabb gomb szerintem már régen volt. Igazából. És Sandy sem sírt hozzánk évek óta, ami szomorú. Az mondjuk jó, igen. Élő lesz most? Nem tudjuk. Szerintem nem. Vagy nem tudom. Nem tudom most mi lesz a menet. De legjobb esetben is ilyen fél élő. Hát igen, lehet, hogy Chris... lesz egy ilyen élő felkonferálás. Aztán... Lehet, hogy Chris meg Disco majd így konferálgat, de nem tudom. One day. Hát ez nem tetszett. Egész egyszerűen nem érted a művészetet. Sajnálom. Javelin megszerezhető már? Hát ha megveszed, akkor igen. Tamás. Hát, ilyen Svájcban van. Na, akkor lehet, hogy csak diszkó lesz. Szőrös, nem muszáj megvenni a Javelint, elég, hogyha 2048 igen, előbb elmondtuk, igen. Jó, azért mondtam, hogy használjátok a ref kódokat, hajrá, kell a Javelin. Na, mindjárt kezdünk, srácok. Mindenki nagyon izgul? Igen. Szia Günti, hello! Szia Günti, örülök, hogy itt vagy. Örülök, hogy velünk nézed a műsort. Ja, itt van Bob is. Phil. Halihó. Halihó. Ja, azt mondom, hogy nem köszönök mindenkinek név szerint, csak van, akivel vannak múltbeli történések. Mi? De úgyis. Milyen múltbeli történések? Günti nagyon bír engem. Ja. Az igazság. Ha nem bírna, nem lenne itt. Hát Balázs új galaxis nem lesz. Inkább csillagrendszer és a Nix, azt valószínűleg mutogatni fogják. Na, 10 másodperc. 10. Már most 10. 9. 8. 7. Jaj, de izgulok. 4. 3. 2. 1. Lenémították.
This year has marked a turning point in Star Citizen's history. We have finally moved past the question of whether we can build an architecture to deliver a universe with incredible detail at massive scale, seamlessly, and where thousands of people can all play together. Server meshing has been working pretty much flawlessly at scale for the past 9 months. It has brought a more populated and active verse with up to 700 players online and in the same space at once. It's greatly increased server performance and delivered a much more responsive player experience. I couldn't be prouder of the team. They delivered something no other online game does presently. There may be other games out there that claim large player counts or even the ability to mesh, but none do it at our detail, scale, and seamlessness. Of course, there will be continued improvements to server meshing and to Star Engine, but having moved past this last big technological hurdle has allowed us to finally focus on quality of life and stability improvements, something that has long been overdue. We're about to deliver our 9th patch in 10 months, with content that has brought Star Citizen storytelling into new and exciting directions. We pushed more than 24 features and more than 2,000 bug fixes. And while there is still a long way to go, the game has gotten more stable, performant, and fun as a result. We see this in player metrics. More of you play every day. The daily average users is up 45% from last year, and your play time is up 15%. So more people venture out into the verse and stay there longer than ever before. And through all that, we've told the dual stories of the Frontier Fighters Assault on Pyro and the moral compromises az elmúlt évről beszél, hogy miket érdekel server meshing, as those stories come to a rest for the time being, it's time to look forward to the next chapter of Star Citizen, where the instability in Pyro and the callous actions of some pave the way to new adventures, new locations, nagyon büszke csapatra, elismerik azt, Last hogy year, we announced our next Star Citizen would be Nyx, home to the People's Alliance of Levski and bordering the Vandal threat. Today, we're proud to share that your adventures in Nyx begin not next year. Na, következő hónapban jön Nyx. Star Citizen's third system comes online in Alpha 4.0. Igaza volt Evernek. 2 new systems in 1 year. That's only possible because of the tireless work of our development teams, server meshing accelerating what's possible, the support teams behind the scenes, and most importantly, all of you. Now, I do miss that we're not all together under one roof this year, but in many ways, we're more connected than ever. Across the globe, many of you are gathering at watch parties, 9 of them with our developers in attendance, and countless others springing up in communities everywhere, and all happening simultaneously today. So even if we're separated by oceans and continents, we're bound together by the same passion for space, for discovery, and for this incredible universe we're building together. Whether you're at home or alongside your crew at a watch party, grab a drink, sit back, and let us take you inside our up-and-coming plans for the next year of Star Citizen. Nagy része beköszönés volt, múltbeli dolgok. Az igazán fontos dolog az, hogy itt következő System Nyx, és nem egy év múlva, hanem jövő hónapban jön. Ebből több hónapot mondott, én mondtam azt, hogy mostanában jön Nyx, úgyhogy nekem volt igaz. Én is azt mondtam, hogy idén jön, csak én preview-t mondtam, meg most meg hangos. Ja, preview-t Robi bácsi halk volt egyébként. Igen. Amúgy, ja. Ez nem baj a hangos. Na ez egyébként, hogyha valaki felismeri, egy Levski, igen. Igen. Jó, így Levski, kedvenc helyem. Imádom. Na hát akkor nem élő, nincsen élő felvezetés, és mégiscsak CR, vagy Robi bácsi köszönt be. És hát nem Levski volt, hanem Delamar és azon Delamar, igen. Ami aszteroida, és innét üzenném azonnak a fiatal embernek, akivel éveken keresztül vitatkoztunk, hogy ez most aszteroida lesz, vagy nem. Ő mindig azt mondta, hogy az egy hold, én azt, hogy aszteroida, hogy akkor nyertem, és kérem a six-packot, köszi. The content development of the game is no longer restricted, allowing us to forge ahead with building out our first 5 star systems. Nyx will see the much-loved Levski landing zone added back to the verse, while also bringing you one of its most iconic landmarks, the Glacian Belt. Here, you'll experience a new combined arms operation that will introduce new factions and new adventures for you to discover. With this edition of our 3rd star system, we're also going to do something that's at the heart of the entire Star Citizen experience, and that is to build it right in front of you. As we have done this year, with the addition of several major locations, such as the Hathor facility or the Lazarus complex, we will continue to unveil new Nyx content throughout the year. It's a slightly different approach to how we deliver Pyro, but we feel this gets the content into your hands sooner and shows our intent as we continue our march towards 1.0. I'm so incredibly proud of the work our teams have done,
and are continuing to do. And we're excited to have you on this bizonyos értelemben Nix is úgy fog olyan lesz, mint Pyro, hogy előttünk épül föl, előttünk teszik be a contentet, de kicsit azért, tehát nem teljesen ugyanazt, hanem Pyro-ban tanultak azokat. Másképp fogják. Igen. Torder Outlaw, hogy Ardor is írja, de nem lesz annyira vadnyugat, mint Pyro. In 2025, we introduced 2 major storylines spanning multiple patches, creating a living backbone for adventure across the universe. The first was Pyro Must Burn. It connected Stanton to Pyro and introduced the frontier fighters who were relentless, brutal, and determined to wipe out any threats that crossed them. And with this month's release, you'll now take part in the conclusion to that storyline. The second was Science Run Amok, with the regen crisis throwing the Empire into chaos, and you all jumping in to help the various corporations respond. Through that journey, we pulled back the curtain on ASD and its shady practices, uncovering long-forgotten Onyx facilities. Itt ugye bevezették az ASD vállalatot, az Onyx facility-ket. And Detective Arkham Meller of the Hokro Agency. And just like the Pyro Must Burn storyline carried us into a new system, Science Run Amok is now setting the stage for Nyx, the next step in the larger story we're telling on the road to 1.0. Ez azt mondják, hogy nagyobb sztori lesz, mint sőt, ez lesz a legnagyobb sztori az 1.0-ig, de akkor nem kapcsolódik annyira a Nyx vagy az Pyrohoz. Günti, nekem is ez jutott eszembe, hogy olyan, mint egy Apple prezentáció. Na, ez Nyx. When the Nyx system was first discovered, the United Empire of Earth, the UEE, came out and did scans and kind of found out that the system wasn't really reset. I mean, the planets were too hard to terraform, the resources were too tough to get, so they opened it up. Jól néz ki. And one company saw opportunity where the UE didn't, QV Planet Services. And so they expanded into the system and tried to mine as much as they could, making a az a lényeg, hogy a UE bejött, de nem tetszett nekik a rendszer, mert nagyon nehéz volt megközelíteni, nagyon nehéz volt a nyersanyagokat kitermelni, úgyhogy megnyitották a nagy közönség előtt. És nem foglalták le, igen. Tehát máig nem a birodalom része egyébként. Now this ended up being the ideal situation for the People's Alliance, who were a group of revolutionaries a People Alliance, akik nem akarnak a Empire vagy a birodalomban élni. That was going on in the Empire at the time. Ők kormányozzák Nyxet amúgy. They went to the Nyx system and established what became known as Levski. They wanted to make it everything that the UEE wasn't at this time. They set up what they saw as their ideal society, where everyone's voices would be heard, where everyone would be tehát egy ilyen egyenlőbb társadalmat akarnak kialakítani, de hát látjuk, hogy milyen koszos lett, meg minden, tehát azért Szőrösnek való. an interesting point in history. Now that the UEE has kind of transformed itself into a democratic society, what is their role? What are the People's Alliance rebelling against? And they still see the Empire as being inherently unfair. They see their role as still trying to create a free and fair society. But on the other hand, they have more problems than ever. And there's new threats lurking around every corner. And they have to ask, are they prepared to handle that? Or do they need to turn to the UEE? Igen, most új fenyegetések vannak. Egyébként ez valószínű, hogy lelőm a Vandul lesz. Vandul, és igen. Az a kérdés, hogy a UEE-hez forduljanak-e, vagy majd a birodalomhoz forduljanak-e, vagy sem. Make it a smart system is you approach it from kind of two angles in a weird way. What is this system bringing to the gallery? How does this new system plug into it, and what does it bring to the table from a sort of a flavor experience? Elkészítéséről fognak beszélni, de azt nem tudom, hogy lore szerint, vagy szerintem ez még a lore szerint lore szerint, mert ő is a lore teamnek a tagja, ez a muksóval emlékszem. The system is a remote system where people want to go and live free outside of the pressure and influence of the UEE. It's a remote and rugged system with a lot of hostility coming from the ever-present threat of Vandul. Meg is említették a Vandult. Frontier-esque thing. It's not lawless like Pyro, it's just kind of out there. Pyro's more like a Mad Max wasteland. Igen, pont azt mondja, hogy ez nem olyan lesz, mint Pyro. Nem egy vadnyugat azért. Igen, azt már Mad Maxhez hasonlították, Nyxet meg Redwoodhoz, legyen az bármi. You're still going to find gangs, you're still going to find hostile presences, but it's where people go if they want to live off the grid. The People's Alliance
is the main peacekeeping force in Nyx. They were unhappy with the direction that the empire was going under the Messers. They got out. They said, we're just going to start from scratch, build our own society. Igen, tudni kell, hogy a Messeri éra alatt költöztek ide az emberek a Messeri diktatúra elől menekültek. Az emberek ideje politikai menekültek alapították az egészet. Igen, az kicsit a Messerire az durvább volt, mint most a birodalom. Kicsit. Nem lehetett szavazgatni 10 évente, mint most. Igen. Na, és akkor most már... Nyx az egy ilyen hidegebb hatású rendszer lesz. Van benne egy ilyen sötét, nagyon sűrű köd. Nagy köd. Scattered around it, and those points of light in this gas cloud is. Igen, látszik, mennyivel másabb a csillagnak a fénye, ez nagyon jó. Aha. Igen. So because Nyx is bordering Vandal space, it was important that we have a gap in the Nyx gas cloud where you could sort of just in between the clouds see a piece of the Vandal space. Vandul űr a kis piros. It feels so close that it's even like protruding some red light. Azt gondolom már az ugrókapuhon átszivárok kicsit a level designers are Vandul using it as an actual visual indicator of where to place more dangerous POIs. So if you point your ship in the direction of it, you should find as we build it out that you will be in more. Egyre közelebb érve egyre nagyobb veszély lesz. Tehát valószínű, hogy onnan jönnek át a kis Vandul hordák. To give more atmosphere, I was testing out adding some sort of space snowflakes, essentially. So when you look towards the sun, you can sort of see tele lesz az egész rendszer ilyen részecskékkel, űrhópelyhekkel, from the sun, you see the reflections and sort of like little glints of light. Space flakes confirmed. For the jump points in Nyx, we'll have 2 on this release. We'll have one from Pyro to Nyx and one from Stanton to Nyx. Pyro Nyx és Stanton Nyx. Be going from Nyx to Castra, but we're essentially bypassing Castra temporarily. Stantonból is van Nyxben. És ők Kastrából, és ők Castra. Glacial Belt szép nagy aszteroida. a huge asteroid belt that is in sort of the middle of the system. Glacial Belt is a combination of a bunch of a rendszer közepén van egy nagy aszteroida öv. Bányászok már dörzsölhetik a tenyerüket. Szép éles aszteroidák, barátságosak. Full of resources that are still left unharvested because it's kind of a tricky spot for mining. It's not the easiest. Lesz jó sok nyersanyag lesz, azt mondják, mert hogy nehéz itt bányászni az elmondások szerint, úgyhogy azért van még itt mit kibányászni. És akkor bemutatják az Oriont is? Persze. De ezek más hogy néznek ki ezek az aszteroidák? Igen, Stantonban, az Áron gyűrűben, vagy Éron. It's also a good hiding spot for people who are trying to elude capture, maybe set up ambushes, that type of stuff. Jój. Ez nem volt szép. Way more interesting flying in those spaces than just, you know, empty void. And as we build out the Glacian build over the next year, lots of places to put new content. Az új content. Milyen új content jön? Delamar is a very large asteroid in the Glacian that QV Planet Services had built a mining base on that got taken over. Igen, ez is egy bányászállomásra épült a Delamar, és egyébként most egy nagy kereskedelmi központ. Ott van hátul a Vandal Space. Is our first and biggest social outpost for Nyx. It's kind of like the place where you stop before you do your panning. Akkor átköltözünk Nyxbe? San Francisco before you got to the gold rush. It's going to be the central hub for trade and hauling and all of the commerce within Nyx and also from Nyx. Igen, mondják is, hogy ez a központi szíve a kereskedelemnek, a szállításnak Nyxben és a környező rendszerekben. Vagy hát innen kifelé. Improving the generation method of those asteroids to culminate towards this specific point to make large explorable location. Aki nem tudna egyébként, Delamar már bent volt, kikölcsönözte Stanton rendszer egy ideig. Megmutatják végre azt az ikonikus leszálló helyet? Szerintem idővel, igen.
Jó videó volt Levski's róla. immediately apparently unique by the fact that it's a facility clamped onto the side of an asteroid. The breathtaking views of looking into the belt instantly gives it a unique charm and flavor. Na, itt van. Itt ez a... Ott van. Ez Levski. Igen. Hát nagyon megváltozott azért. Nagyon jobban néz ki. Vannak külső padjai. És itt vannak a gerincnek hívják ezt a... Ó, talon. De szeretem azt a hajót. Ó, kapott kis ilyen tehervonatot. Before we were using an actual planet, so we had all of the space available to place all of these structures. But now it kind of meant that we had to create an asteroid which has the appropriate size to... Igen. Ez a lyuk ez átmegy rajta, és alul vannak a nagy külső teherdok. Pont itt vannak, igen, azon át lehet repülni. Ahogy ez régen teljesen hiányzott, ez egy hold volt régen. És itt vannak a teherliftek, ahol lehet majd rakodni. It's now going to be fully EVA-able. There will be walkways around the main landing zone to walk on. Alapvetően EVA, tehát null gravitációs hely, de lesznek ilyen mesterséges gravitációs walking padek, ahol lehet mászkálni. Ez mekkora móka már, hallod? Igen, igen. Tetszik. Unlike the majority of anarchists living in Pyro, there are people here in Nyx that care. It's not a downtrodden or derelict, dilapidated location. It has a sense of order. But only where the People's Alliance has people living. Igen, csak ott van rend, ahol a People Alliance él. We've had Levski before. Hát ugye nem tudják, azért ők egy kicsi dolog, nem tudják annyira fenntartani az egész rendszerben a rendet. More in line with the newer features that have been put in since. But also visually, and there's been a lot of quality of life fixes that we've wanted to add and bring up to like a good standard for a landing zone. Na, szépen megyünk be az állomásba. Igen. Úgy vettem észre, hogy kívülről közelítjük meg az egészet szép lassan. Oh, itt ez a szobor. And Anthony Tanaka just had a break and just said no. Új feature-ökről beszélt csak. Against the foremen, the supervisors, the managers, the guards, and was killed for it. And so he became a sort of a figurehead. And kind of was one of the linchpin moments in seeing the fall of the Messer regime. A szobornak története van egy, hát gondolom a lázadást vagy a kiválást meséli el. Szerencsés emberek ezeken a top decken, top decknek hívják, itt már mászkálhattak. Itt alapvető dolgokat, tehát amit a kargó részen vennél meg egy állomáson, azokat lehet megkapni. Lesz hospitál, kap egy Mercy hospitált. Igen, van kórház végre. Remélem a marketet mutatni fogják. Egyébként tetszik, tisztább, mint Pyro. Igen. Hát, lepusztult, de legalább tisztán tartják, ami tetszik nagyon. Hát tényleg teljesen más. A lobby, elevator bank, and then you will take that transit to the hab room. So within that room will be pods. Ugye az alvóhelyek azok ugyanolyanok, tehát az nem változik. They're not the nicest and they're a bit messy, but they're a home for people in Nevsky. De igen, tehát alapvetően sokkal down to the lower view deck. Ott azért van pár személy. Into the Grand Barter. Ó, és itt van a market, a piac. Igen. Ez nagyon hangulatos volt régen. Igazi piac hangulata volt. Különféle boltok, shopok lesznek, ahogy váltani lehet, gondolom itt ilyen armor, vagy páncélbolt, fegyverbolt, minden, amit szeretnél itt megkaphatsz. Kis kávézó, igen, bár. Rocky depths and grab yourself a drink and you never know who you meet down there.
If you explore a bit more around the Grand Barter, there's other routes around and little side. Igen, ez egy bánya, tehát itt régebben is volt nagyon sok ilyen járat. Eljebb lehetett menni. Teach a ship shop is basically where you would go if you were looking és itt volt az első hajóból. Igen, és meg is tartották, továbbra is van hajóból. A gyönyörű szép Cutlass-szel. Tetszik, a belsejét nagyon megtartották olyannak, mint 10 éve volt. Igen, megmaradt ez a stílus, ez jó. Igen, igen. Ó, ez egy új terület, a Refinery Deck. Na, lesz a finomító. Aha. Na, ez jó. Ez nem volt eddig. As a lot of the content in the next coming releases for Nix is going to be mining related. So it's super important. Hát jó, de hogy tervben sem. Levski is a really nice hub for mining type of gameplay. A bányászoknak is egy ilyen központi hub lesz, ilyen elosztó központ lesz. It's been gone for quite a few years now. I think it really provided a unique environment of it's run down, but the people who live there love it and are working their hardest to make it a great place to live. This is a location that has a lot of nostalgia for you guys, and Jézusom, nagyon durván néz ki. Ezt megcsinálni elképesztő. Wow, it's not going to be as complete as Pyro was when it first came out, but it's going to be our first iteration, and you're going to be able to see it grow as we work on it. Like with everything, we're always learning and improving and finding new ways. I mean, is there anything more Star Citizen than just building the system while the players watch us build it around them? It's going to add a nice dynamic to Stanton and be a much more calming. Nem tudom, hogy értik, hogy úgy építik a rendszert, hogy játszanak benne a játékosok. Tehát remélem, hogy az egész rendszert megkapjuk egyszerre. It's going to be a great new location. This is the first time that I'm going to be able to touch stuff and kind of bring my own. Itt ugye általában semmi érdekeset nem mondanak ezeknél a végén, csak az saját érzéseiket mondják el nekünk. Szóval ennek nincs. Ha belegondolsz, Pyro sincs befejezve, mert ugye a napszél az még mindig nincs bent. Vagy napvihar pontosabban. De nagyon... A helyszínek már megvannak. Na nézzük, ha van dulkák. So we've talked about Levski, we've talked about the Glacian Belt, but you're probably asking yourself, what's the new gameplay activity we're going to be doing? So let's find out. Welcome to Nix is játékmenetekről beszélnek majd, amit lehet is csinálni. In a new solar system. It's a mystery to be solved. There's things for the player to explore and look into. There's going to be some twists and turns, of course some combat, and if you're lucky enough to survive, maybe some good rewards. This is basically a continuation of kind of our ASD storyline. So in the closing out what we had called our science run amok az ASD story folytatódik majd itt is. Revealed that ASD had been procuring sort of very black market illegal stuff in order to conduct their experiments. So this mission is basically going to be continuing on that trail. So the Navy has learned that illegal tech is being sold in the UEE, and they're hiring Intersect to investigate. Intersect Defense Solutions is the leading military defense contractor in the UEE. So the Navy contracts with them a lot for doing various kind of military operations. Az ESD sztoriban benne volt egy ilyen katonai beszállító cég. És ugye az ESD ez elég illegális, úgyhogy ez nem tetszik senkinek. Where am I going to be doing missions that are capital ship battles or large fleet scale stuff or military operations? That's all going to come from Intersect Defense Solutions. Intersect have discovered the source of the illegal tech is in the Nix system and an old abandoned QV Planet Services logistics station that's come back. Visszavezették Nixre a dolgokat. Úgyhogy megyünk tovább majd Nixben nyomozni. So when you come out of Quantum and you start your approach vector to the objective, you'll be weaving through asteroids, going through the Glacian Belt, and slowly the station will reveal itself. Now this is an old QV logistics station. It's pretty beat up, it's pretty derelict, but there's some points of interest that you'll spot as you go through. So the station itself shares design cues from old Pan Am stations found in Pyro.
This architectural design found its way over to the Nix system as the system was being established, but you'll also see some additional design cues that QV planetary services were adding, so it's a nice transition architectural point. It's fairly skeletal in design. You'll see logistics yards and cargo yards, but also facilities pinned inside the asteroid, creating this network of facilities. You'll notice there's a Polaris near the main hub. It's not a normal Polaris. It's damaged, it's broken. It's not a standard corporate Polaris. So at this point, you should be asking yourself, who does this belong to? Igen, ez az állomás, ez egy nagyon... Tehát lesznek jelek, hogy ez nem biztos, hogy annyira békés állomás. Például egy Polaris, amin látszik, hogy nem igazi céges Polaris. For the mission to take place. So not only is this facility unabandoned, but it's also under attack from a surprising but familiar foe. Na, mit mondtam? A Frontiers Fighters visszamenekül Nixbe, és oda követjük őket. Nagyszerű. És mikor mondtam meg? Jó. Hoppá. Van duhajocska. Na jó, lehet, hogy nem. Lehet, hogy nem. Lehet, hogy nem. Hú, szép van duhajocska. Hajócskák, bocsánat. Kite. Glaive. For the first time in the PU, the Vandal. Először megjelennek a Vandulok. Kíváncsi vagyok, hogy csak hajókkal, vagy FPS-ben itt. Nomadic, very violent spacefaring race. They've been striking out against outposts and such in the Nix system. They don't really know what they want, don't know why they're doing it, but it seems like whoever's running the station is really valami felhúzza őket az állomással kapcsolatban. Tehát nem nagyon engedik ide az embereket az állomáshoz. Unaffiliated to any clan, the small groups coming in and picking at them. But as time goes on, those raids are getting bigger and more frequent. They'll be the scythes that you're familiar with, glaives and blades that we all know and hate, and a new craft for the PU, the Vandal Stinger. Megjelenik a Skit, vagy mit mondod? Stinger. Stinger, aha. Nagyon hangos minden. By some civilians on arrival asking you for help. So at this point, you have a choice. You can either bug out, mission over, or join the fight. Úgyhogy fel kell vennünk a harcot a vandulokkal. Igen. Először a PU. Igen, lesznek küldetések a vandulok ellen, akkor úgy néz ki. The player should be able to deal with them, but they will have to be prepared and they'll have to come back in to fight off this initial wave, and that won't be the end of it. After you fight off the Vandal ships, the mysterious inhabitants of the station invite you to come on board. Which intersects of ha legyőzzük a vandulokat, akkor behívnak minket az állomásra. Az állomás lakói. You dock your ship, you board the station, and it turns out the inhabitants here have a real surprise for you. Na és valami nagyon izgi meglepetése van a... Igen. The player will be immediately ambushed. These guys are not your friends. Of course, it's not going to be easy because the people that are inhabiting the station are going to miért spoilerezik? Igen, ez egy jó kérdés. Mert lehet, hogy úgy vannak, hogy úgy is kiderülne az első nap. What exactly is going on there, who these new people are. They'll be in unfamiliar armor, they'll be wielding unfamiliar weapons. Mondja, hogy miért spoiler ezek ennyi. We want you to get a sense that you are in a new place, in a new territory, fighting. Saját chat, beszéljünk róla, vagy nem mondjuk el, hogy inkább ne spoilerezzünk. Á, de úgyis látszik. Gondolom valami új frakció lesz, vagy valami, de megkiderül, hogy új banda. Mindegy. Why are they attacking? Why are the Vandal attacking them? At this point, there's more going on here than anyone thought. The directive from Intersect is to explore the station and collect as much information as you possibly can. Along the way, you're going to get to explore some new areas. It's not just the space station. There's the disabled capital ship. There's asteroid bases nearby with obvious installations there, other forces that the Vandal have been attacking. There's a debris field. Elég sok cucc lesz itt, elég sok helyszín, meg ahogy értem, elég sok küldetés is. És elég sok információt kell majd összegyűjtenünk, hogy mi a tök is történik itt.
And of course, this is a legally open station, so anything you find is yours to keep and sell, maybe even give to Wicklow. Valószínű, hogy lesznek itt Wicklow cuccok is, amiket oda vissza kell vinni. Hát meglepődtem volna, hogyha az nem. Istenem. You can go back and repeat this mission and find ways to do it even better, even faster. There'll be a different story and different flavor. Obviously, we can't have the same thing happen every time. There'll be other missions that Intersect will offer to you based on the evidence that you found. Now you know the real story and you can start digging and giving more. És arról beszélnek, hogy más-más küldetés lesz attól függően, hogy mit találunk, de hát ezt ismerjük, hogy ez azért eléggé ismétlődik, de ugye a játéknak ebben az állapotában hát még nem nagyon lehet nem ennyire ismétlődő dolgot csinálni. I'm excited to bring cool FanDuel ship combat to SC. Players in the PU will now get to face down these awesome ships and get a taste of like we already have it in Arena Commander where you get to fight the Vandal swarm and being able to. Nem is tudom, mikor harcoltam utoljára vandulokkal, de nem mostanában. So this marks a great milestone for us for not only pushing hard and adding great content this year, we're also being able to introduce the next star system and introducing the next landscape to tell new stories and add new gameplay beats into the ever-expanding universe. So we'll leave 4.4 there. Egyébként a 4.4-es patch lesz ez. Raise a toast to the great work that all the teams have been doing this year. And I'll be right back in just a few minutes to look ahead at some of the things coming in 2020. Még ezt is mondom, hogy a 4.4-ben jön Nix. Hello everyone! Hello. And welcome to the Voyager Bar in beautiful scenic Orizon, where the staff of Cloud Imperium Games Manchester is gathered for their very own CitizenCon Direct Watch Party. Hát lehet, de lehet, hogy ez is felvett. As the dozens of such events happening at locations around the world, we've gathered today to watch this sneak peek at just a little of what the next year of Star Citizen has in store for everyone. Oh, that was really good. I'm Jared Huckabee, your host for the festivities and for the show today. And let me tell you, it's not a joke. It's not a gag. Next week, we're hitting our 9th patch in 10 months. And then in November, we're going to finish out the year strong with the long-awaited arrival of the Jövő héten jön a következő patch, a 9. az évben, és novemberben pedig Nix. It's not the lawless wasteland of Pyro many folks have been speculating, but an independent system with its own set of rules and laws and multiple ways to get there. It's an exciting time for everyone at Cloud Imperium Games because, as the architects of our persistent universe said at the start of the show, the foundational tech that we've been building for so many years has now unlocked us to bring more to Star Citizen than ever before as we continue our journey towards 1.0. Now, before we continue with the show, let's get a few housekeeping tasks out of the way. First, we're simulcast on YouTube and Twitch. So if you want the keen communities of Twitch or the 4K ultra high resolution of YouTube, you have your choice. Second, throughout the broadcast today, we want to see and hear what you have to say along the way, and you can tell us on social media by using #CitizenCon. We're especially interested to see any photos from those watch parties that are happening across the globe, and we're going to find some way Hát most ilyen unalmas dolgokról beszél, hogyha watch party van, akkor küldjétek be a képeket, meg nézhetitek Twitch-en is, meg de inkább YouTube-on, igen, csodálatos 4K-ban. And we played the winning entries during our pre-show countdown. The offerings were super varied. The idea was to work with a team to show the life of a miner or a hauler or a bounty hunter or whatever. But one guy just said, I'm going to make a video about how awesome I am. And I respect that. So shout out Nocturnal Revenant. I don't remember if you were one of the winners getting an L21 Wolf from Kruger for their efforts, but you won the coveted Disco Lando Complete Narcissist Award. Good job. Ja, tényleg azt elfelejtettük mondani, ezzel kellett volna amúgy kezdeni, hogy van egy nyereményjátékunk a CitizenCon-nal kapcsolatban, ami még tart, és amire lehet a Discordon jelentkezni, és ugye ilyenkor van egy ilyen CitizenCon-os pak, és az a nyeremény, hogy még nem késő fölcsattani a DC-re és rábökni a gombocskára. Discordon nyereményjáték szóval, és a legalsó participate van. Igen, 96-an igen, jelentkeztek rá, és ez most 11-kor jár le, úgyhogy elméletileg, hogy vége a CitizenCon-nak, akkor itt élőben meg is tudjuk mondani, hogy ki nyert. És tudunk gratulálni majd. And you just sat there right now, forced to watch and listen to anything I say.
Do either of you regret that decision so long ago? All right, so I've probably pushed my luck enough. Let's get to the next thing. When Nyx arrives next month, it'll have Levski, the Glacium Belt, and the new Welcome to Nyx operation we just discussed. But throughout 2026, we'll also continue to build the star system out with new features and new technologies that will not only set Nyx apart and give it a unique identity from its sibling star systems, but continue to set Star Citizen apart from other video games altogether. Now at this point, if you're running one of the watch parties, you're going to want to crank your speakers up for some brand new music from the maestro Pedro himself. Let's take a look at some of what the next year has to offer. Na nézzük, hogy Nyx mit kínál Pedro zenéjével. Most én nem is szólalok meg ezután. Hogy hívja? Pedro Camacho? Pedro Camacho. Igen, ő nagyon jó zenéket csinál a játékhoz. Igen. At Cloud Imperium Games, we believe art inspires the best technology. And through the development of that technology, it pushes us to create even better art. When Genesis comes to the persistent universe starting next year, it will change how you experience every world. And not just in the building of the new planets for the Nyx system. We will also go back through Stanton. Igen, Stantonba, Pyroba is visszamennek a Genesis-szel. Igen, ez az új planettek, ugye, amiről pont cseveréztünk. And more traditional, we'd create slices of biomes, like deserts or forests. Lesznek sivatagok, lesznek erdők. Moved us forwards and got us this far. Solving the scale was always tricky. And for Star Citizen, we like to do scale on another level. Issues like seeing tiling from our height maps from high altitude, or the unpredictable blending when two biomes. Igen, és ez összekapcsolja a biomokat, tehát ez már megoldja ezeket a dolgokat. Never felt right. Hogy normális legyen az átmenet két biome között. Talán Démáron nem lesz annyi kavicsa. Reméljük, igen, hogy a kavicsok azok megszűnnek. Igen, az egyik az ugye az, hogy itt a kavics elrendezés az ott lenne kavics, ahol lennie kell, nem mindenhol. De jó lenne. Vagyis de jó lesz. Ha jól értem, akkor Nyx akkor már nagyjából ezzel van? Aha. With Genesis, we've made a complete paradigm shift to how we do things. Biomes are now created based on the physical data sets, with the assets being spawned whenever and wherever the correct criteria is found. So when you see a forest or a meadow, it's no longer because an artist painstakingly crafted it there. It's now because it simply wants to. Ez automatikus lesz olyan szempontból, ráküldik a bolygóra, és nem egy művész tesz le erdőt, folyót, stb., hanem maga a rendszer, mert hogy ott annak kell lennie. Ha összejönnek az adatok, amit a betáplált adatokból, hogy itt egy mezőnek kell lennie például, ott meg hegynek, akkor itt mező lesz, ott meg hegy. És nem fejlesztők rajzolják oda, meg teszik oda. Nagyon jól néz. Where scree piles exist below sheer cliff faces, and where rocks have broken off over time due to erosion. Of course, these new tools still give us the ability to direct. Milyen növények? Ez új, nem? Szerintem ez már Nyx egyébként, nekem az a tippem. Ezek Nyx-es. Eléggé továbbra is mennek ezen az alienes vonalon, ami nekem nagyon tetszik. Ez olyan, mint hogy az Alien Covenantból lenne egy kép. As we focus on the quality, and it provides the quality. Na, ez meg valamilyen mocsaras környezet? Aha. Jól néz ki, nagyon adja. Igen. Ultimate sense of exploration and adventure, discovery in the purest emotional form. We want you to find that perfect place, with the planets providing an abundant resource to harvest. This is a major part of what exploration. Picit azt hittem, hogy rátérnek a bázisépítésre. Igen, azt hittem, hogy felvezetés lesz hozzá. Igen. Mert arról beszéltek, hogy rád bízzák, hogy megtalálod a tökéletes helyet a nyersanyagok kitermelésére. Cseles. De gyönyörű korzerrel repkednek, ez nagyon tetszik. Micsoda völgyek vannak, hát ez nagyon jó.
És ugye az a jó, hogy ez tényleg, hogy a Genesis az megfelelően működik, megfelelően belövik, akkor egy ilyen bolygót az így klik, kész, jó, nem ennyi, de nagyon gyorsan kész lesz. De mégsem úgy néz ki, mint más játékban procedurás generálás. Hát igen. I work on Planet Tech, so let's talk about how that's continued to evolve since our presentation last year. And instead of just highlighting some really cool biomes that we can create, let's go ahead and show how all this work applies to the upcoming Shipbuilder, Na nézzük a planeteket. A Genesisnek a része az, amit mondtunk korábban, hogy jóval több települést, meg ilyen poit akarnak elhelyezni a bolygókra. Lezuhant hajó, romok, ilyesmi. Na, ezek Nix bolygói. A kettő az egy sárgás, ilyen mérgező szar. It's gonna have some really interesting biomes for you to discover, but for now, just know it's gonna be dangerous because today we're gonna focus on what we consider to be the hero planet of this system. Na nézzük, ez a Nix-3 vagy az 1? Hát ez Bloom. Nix 1 has got a rugged, remote beauty. It's got a diverse set of biomes, from rocky mountain ranges to vast sweeping forests and grasslands. Hát ez tényleg nem ronda. De itt ez. Covenantos bolygó. És itt már megjelent, akkor mégse kell, bocsánat, nem kell annyit várni a dzsungára, vagy a mocsára. Azt hittem, hogy ez azért, hogy ez Terra, de akkor nem, ide készült, mert ezek a tavalyi képek egyébként, vagy a tavalyi asszettek. So, let's approach this planet in much the same way that you, the player, will, from orbit. Ne nézzük, leszállunk. The orbit appearance of the planets going forward is far more tied to what is present on the surface. Previously, we had different data that drove the orbital and ground coloring. That's because the orbit was designed to look like vegetation that we'd place on the surface, and the ground coloring was trying to be a mix of soil, rock, and the organic compound coloring that forms the kind of colors there. Nem pontosan értem, hogy mit, de változtattuk azt, hogy az orbitról hogy nézzen ki a bolygó, így a színeik, tehát hogy eddig valahogy másképp oldották meg, mint most, és a mostani az jobb, mint az eddig. We wanted to keep it as simple as that. The same set of textures and data that define the color of the soil, sand and rock on the ground are used to create the orbital look. We then assess the presence of vegetation and competition between different species on each part of the planet and use that to blend in tones of green, including variations due to species health and the current season. This creates a far more complete image and allows you to identify features, geologies and potential points of interest all the way from space. Szépen néz ki, bár mondjuk, de én már is szépen néz ki. And start with something closer to what you're used to, but in a whole new light. When we approached the surface of the planet, we wanted to start by focusing on just the soil and rock. One of the things that was missing from our terrain previously was simply feature complexity. Looking at our contemporaries, we lacked detail at the ground scale. To combat this, we've added a new layer of data. Eddig nem volt elég összetett a talaj, ilyen az alacsony, tehát a közeli szinten. These are intelligently placed on top of the existing 4 kilometer terrain tiles based on slope, soil type and other erosion data. And these medium tiles don't just create height changes, they also bring in local erosion data both for soil and bedrock size values. And this gives us a whole new level of terrain detail, of scale, sokkal részletesebb kidolgozást ad a talajnak ilyen közelről nézve. So now that we've nailed the surface, let's have a look at adding some rocks. We've now got two major contributors to the rock content of our planets. Firstly, long desired feature, cliffs. Lesznek hegycsúcsok. Ezért ment Svájcba Christopher tanulmányozni ezeket a sziklaformációkat. This adds an exciting new dimension of steep slopes that we simply couldn't get before. The second is a big one for you ground vehicle enthusiasts. Rocks are now found not scattered everywhere like spilt popcorn at the cinema,
Csak ott lesznek kövek, ahol lennie kell. Kifejezetten a földi járművek kedvelőinek mondták ezt. Igen, itt a... De kár, hogy a DMR-ral az még nem jön be. Igen. Így jártak. Ja, így jártatok. Köszi. Ha valaki nem tudná, hogy a DMR-rally az a legnagyobb játékosok által szerzett event a játékban, nevéből ki lehet találni, hogy a DMR-on kell több száz kilométert vezetni, és jövőre indulunk mi is, ilyen több százan versenyeznek egyszerre. Ez ilyen vandulűr szikla. Látod, ilyen piros volt, mint a vandulűr. So now that our base terrain and rock scattering looks good, let's add some vegetations and explore some szépen néz ki, kicsit most ilyen skóciás. Ez most már nem, ez olyan, mint a... Nix one's forests and grasslands are full of trees, various grass species, rock formations. Na. And they're found in all sorts of elevations, like mountain valleys, open plains, and dense meadows. And when we start to add a bit of fresh water, they begin transitioning into more wetland. Szerintem a luxus úrsza volt így visszanézve. And while forests are super cool, let's focus on the grasslands and wetlands today. Na, most azt mondják, hogy a dzsungel jó volt, de most csak füves területekre koncentrálunk ma, és mikor koncentrálunk azokra? Nem jó ez így. Polaris pilótának nincsen fegyvere, nem is lesz. A rakétákat tud lőni. Ja, csak rakétát, igen. Szép a fű, nézzétek milyen szép a fű. With Genesis, we now leverage GPU spawning to create vast quantities of assets across all biomes, whether it be dense meadows or more complex collections of ground cover like you can see in these wetlands. We are also able to fit our grass tiles to the ground by conforming them to the unique terrain underneath. Now we can finally cover complex terrain shapes with grass and ground itt valamire arról beszélnek, hogy oldják meg technikailag, vagy hogy mivel mit csinálhatnak, meg GPU-t használ, meg ilyesmi, ezek nem az én világom, úgyhogy fogadjátok el, hogy jó lesz, és meg tudja jeleníteni, mert úgy csinálják meg, hogy megjelenítse. Next, let's take a look at how we light our grass. Now, as in real life, the shading of a grass blade, or indeed a whole field of grass, is very differently to hát ez jobban néz ki, mint a mostani. Igen, ilyen mondták is, hogy ez eddig is volt fű, de ez másfajta fű. Ez szép fű. Ez szép fű, igen. Gyep. Ez már gyep. Ez már gyep. Azért mondom, ez a Downton Abbey. This improves how our grass looks from a near perspective, as well as bringing us nicely into how we're solving the distant representation of grass. So, let's talk about the distance. Na, hogy oldják meg a távolban? Vagy a... One of our biggest achievements with Genesis is allowing us to build beautiful biomes out of flora and geology assets like a building set. Can I say Lego? No. Too late. But in the past, this broke down very quickly when objects simply disappeared when viewing the same biome from 10, 20, 100 kilometers away. Ugye? Mindig is távolságban baj volt, hogy ezek hát minden videójátékban távolról nem látszottak a dolgok. Vagy megölte a gépet. There are almost infinite perspectives from which you can see a location in Star Citizen. So, how can we afford to evaluate complex spawning logic at runtime for the entire swathes of the planet? Enter the virtual terrain. És most itt a lottószámokat láthatjuk. Virtual terrain, or VT for short, is how we now cache and represent our terrain at varying scales. This has been the enabler for all of the lovely advances in terrain complexity and asset spawning we've shown so far. And it's also how we now evaluate and represent vegetation from a distance. Tehát valami olyasmi, hogy ez hogy jeleníti meg a növényzetet. Igen, de hogy pontosan mi az, akármennyire is figyelek, ezt nem fogom megérteni sajnos, úgyhogy ne haragudjatok. Whether that's our lovely rolling hills, some more dramatic rockscapes, those muggy wetlands, or even our festering swamps.
Mi a vetlánc, hogyha az a mocsár külön van? Ingovány? Ingovány. Ja. Láp? Lehet, hogy láp. Built using the lessons learned and all the technologies we've developed, these swamps now spring into existence from the planetary data. Na, Shipbuilder érti. Őt is This majd biome be kell combines hívnunk all of the legközelebb. elements from the other biomes we've shown you today, from water interaction, denser spawning, unique ground coverage, and I think it creates something really unique. Érdemes egyébként ilyenkor nézni, aki még nem nézett nagyon CitizenCon-t, mindig érdemes nézni, hogy milyen hajók szállnak föl, meg mennek el a háttérben, mert sokszor ilyenkor így... Spoilereznek. Spoilerezek. És ott hátul volt egy alien hajó. Ott volt egy lezuhant alien hajó hátul, hát nem hiszem el. Anyway, that's our update on the planet tech portion of Genesis and how we're using it right now to sculpt the identity of Nick. Tudod, az ilyen And I hope you're as excited as we are to explore this and everything we haven't shared yet next year. Na ugye nem osztottak meg mindent, de As you can see, Genesis is jön now majd inspiring jövőre everyone here remélhetőleg. to create planets of the quality and believability we've always strived for. A meeting of technology and art that I truly believe will set our worlds apart from anything we've done before. And with that said, let's move on to a little travel between systems, literally. Na, utazunk a rendszerek között. Ez egy UEC. Up until now, our mission system has been specific to the star system you're in, meaning a Stanton mission has to take place in the Stanton system, and a Pyro mission has to take place there. Ó, megcsinálják a rendszerek közötti küldetéseket. But with the introduction of our third star system, it's time for this to change. And that begins with the introduction of interstellar cargo. Na. A rendszerek közötti kargószállítás lesz az első küldetés, ami nem rendszerhez kötött. Na, a UEC-nek lesz értelme. Hull tulajdonosok örülhetnek, igen. These are exactly what they say. Meg a raptosok is, meg sok mindenki. You're going to start in, say, Stanton and end in Nix, taking various volumes of cargo between the stations. So there'll be igen, Stanton és Nix között. Na hát az úgy izgalmas. Sok sikert Spyro-val megpakolni a UEC-t. Biztos nem fognak megtámadni. De ez már a külső lift. Igen. Igen. Cargo from Ruin Station in Pyro and go through the jump point to Stanton and drop it off there at one of the Elios. So if you've never sort of experienced the jump point or going through it, these missions will require you to. Ilyen is szükség lesz átmenni a jump pointokon. Ugye mi is ismerünk olyat, aki nem nagyon akart, de aztán rábeszéltük. Betire gondolsz? Igen, erre voltunk, összekötöztük, átvittük. Nem egyébként. I've got a few ships, but the Draco is really cute, so. One thing that we're looking to add with these interstellar missions is scripted combat encounters where you can be attacked by NPC ships. Maybe the mission giver has tipped off some pirates vagy lehetnek skriptelt támadások ez as well as express missions, which means the deadline timers that you're used to in the regular hauling missions might get really tight. Szállítasz és mindenképpen megtámadnak, vagy nem. All of the love and care that has gone into hauling missions so far, with the logistical network and making sure they make sense within the themes of the systems, just as much love has gone into the interstellar missions we're making now. At the start of the show, we said we was going to build out the Nix system right in front of you after 4.4 launches next month. And while we want to keep as much of what we're doing behind closed doors, so you can discover it for yourself, in-game and on your own, we still are excited to share with you a brief look at one of our up-and-coming locations we're calling Rockcracker. Az űrállomás után picit durva volt azt mondani, hogy minél kevesebb dolgot akarnak megosztani velünk, de jó. Okay, so Rockcracker is our kültörő. Rockcracker is where you have to crack a rock. Na, a kültörő az egy olyan dolog, ahol fel kell törni a követ. Igen. You want more? So way out into the Kiga Belt, you'll find these old QV breaker stations. Ez a külső asztaloidövbe lesz. És több lesz. Teljesen barátságosnak látsz. És több ilyen lesz. Industrial facilities breaking apart large asteroids and mining them down. Mekkora köveket tör. Since they've been mothballed and been left abandoned. Mint a Planet Cracker az egyik Doomban. Inside and thinking about how do we bring this facility
back to life. Vagy Deep Space-ben. És akkor ezek elhagyatottak. És ki kell deríteni, hogy lehet beüzemelni. Igen, be kell üzemelni, életre kell kelteni. Hú, na, ez érdekes. Előadni a diótörőt. The laserhead, which will require certain things to get working. It's up to you and your friends to find how to get in. There'll be a variety of options. Whether you're discovering the bowels of the station and mining way through long forgotten tunnels. Többféleképpen lehet bejutni, or you're going through the main laser. Bebányászni magunkat, vagy a főbejáraton menni. Mondjuk nem tudom, miért nem a főbejáraton mennénk. Traversing through the facility, you'll find the old engine room. Bejutunk a motortérbe, vagy a gépházba. Bring the facility back to life, kickstart the engines, and bring power to different parts of the facility. Vagy energia alá helyezni a különböző helyeket, és lézert beízítani és feltörni a követ. Ez a cél. There may be squatters and outlaws in these stations trying to stop. És akkor nem lesz üres igazából, mert lesznek ott ellenfelek. Igen. NPC-k, meg hát akkor ezek ilyen PvP hubok is lesznek szerintem igazából. Valószínű, igen. Hát szerintem az új, mik voltak az X-hangáros része, ez lesz valószínű. De mit nyerünk ezzel? Hát gondolom, mint az X-hangárban a végén lehet, hogy hajót, vagy valami ilyesmi. You've systematically brought power to various functions of the facility. You've activated the laser. Beaktiváljuk a lézert. Hát vagy fölrobbantod a követ, és akkor ami abból kiesik, az összeszeded. Tehát valami ércet. És be lehet repülni, megnézni, hogy mi van benne. Na, mi lehet benne? Mi lesz benne? Be kell repülni, vagy be lehet repülni. Get into your ship and fly in and start searching around and trying to find the pieces that you want to mine. Bent lesznek valami, gondolom valami rohadt értékes ércek lesznek bent. Akkor bent az asztalidába kell majd bányászni igazából. Akkor ez PvP hub lesz. Az már biztos. Akkor nem is az X-hangár, hanem a Hator. Ez a Hator. Nixes megfelelője. Hát Balázs nem is feltétlenül azért, hanem aki a végén ki tudja bányászni. Igen. Ugye a Hatornál is az van, lehet, hogy te bekapcsolod az állomást, megcsinálod az egészet. Zűrhator. Igen. És aztán valaki oda megy megöl és kibányásza a bányát. Tehát ez benne van. Crack open and show its secret. And one presumes you can make a decent amount of scratch on an asteroid that's big enough you fly your spaceship into it. It wouldn't be worth doing if you couldn't. Akkor viszont be kell repülni, mert különben nem. Yeah. Making promises. Különben nem tudod kibányászni, mert gondolom ezek hajóval bányásznak lesz. Zűrhator, ez tetszik. It's for people who want a lot of minerals. When crafting comes in, when all the other mechanics and features that we want in the game for 1.0 come in, it will be a place where like an organization or a group of like 5-6 people could come and just get a monumental amount of minerals. Fél időnél járunk. Jó. So, that's a look at some of what's coming over the next 12 months. In addition to what we've shown, there'll be new mission packs tailored to the People's Alliance and their struggles. There'll be events that invest you into the evolving storyline of all three systems we'll have in the game. And of course, when we begin populating these with new planets, there'll be a whole host of ground-based POIs, settlements and structures inhabited by those trying to make their way in the verse. Mert szerintem, hogyha nem mondta, akkor ez jön egyből. Hát valamit mondott. That complement the massive corporate yard of Stanton, the lawless ganking of Pyro, and now the new frontier of discovery for the Nyx system. Should I say ganking? You already did. Good job, everybody. No, so yeah, a whole lot to take in there. Interstellar hauling is the beginning of a massive expansion to the mission system that'll let us connect these 3-star systems like never before. What else we got? Rockcracker. Rockcracker is just one of the next operations that'll be coming to the Nyx system in the first half of next year, where you're going to fly into an asteroid and do that thing that miners love more than anything else.
Complain about PvPers getting in their way. No, I'm being told it's mining. It's mining. And of course, one of the most anticipated features coming to Star Citizen, Genesis, and what that means for the planets of Star Citizen, including the ones already in there. So let's talk to Will Hain and find out more. And I'm just remembering that Will Hain is in France at the watch party. Okay, France. Ask Slarty Bartfast over there how they're going to use Genesis to update the planets and moons of Stanton and get back to me, all right? And see if we can get some fjords. What else we got? The CitizenCon Digital Goodies Pack. That's a hard thing to say. That went up for sale a couple weeks ago and has a whole bunch of mysterious items in it, and that's where I can tell you now that almost all of them are tied to the Nix system. Na, valahogy a Nixhez kötődnek a... itt vannak az utcok. Two armor sets from that mysterious faction causing a ruckus with a Vandal, and an Intersect BDU sweater and outfit, a couple of crazy weapons that I'm certain we're going to learn about in just a few minutes, some slick Levski swag, and finally, to celebrate the long-awaited edition of the Vandal, a cool Vandal knife and adorable plushie, which I swear to love and squeeze and cherish forever. So yeah, it's a pretty solid haul for this year's Digital Goodies Pack, which you can still pick up right now on the RSI store. So now, let's go ahead and transition into our next segment. Much of what you see in the show today has been the culmination of a lot of people's work in... in-game discolandó. Yeah. Okay, so against everyone's better judgment, the thing has finally happened. Can I help you? How do you think the show's going? Good. We're getting the Nix star system and the Vandal are coming. And there've been a lot of Nix, right? Well, yeah, but it's a major milestone and it deserves a major showcase celebrating everybody's hard work and... You got more, right? Well, yeah, there's spaceships coming up. Na, űrhajó. Wow, it's like they only scanned the original community portion of me. If pictures steal your soul, imagine what face scanning in PCAP does. Well, this has been super cringe. So I'm gonna head out. Bye. Oh, regular CitizenCon is still better. You should have done that. Of course. Thank you. Part of me that isn't a soulless marketing puppet. All right. No. Szegény diszkó, de mondjuk nagyon szeretik, ebből Let's látszik. just go to some spaceships, shall we? Hi, my name's John Crew. I'm the vehicle director here at CIG. Na most jönnek a hajók. Igen. We're going to talk about 3 new ships coming to the persistent universe. Ez egy kör. Több kör, sok kör. The last year has been pretty hectic in terms of vehicle deliveries. I think we've delivered the most we've ever done in a 12-month period, and we've covered all the way from tiny little snubs all the way up to capital ships. Legtöbbet az elmúlt 12 hónapban, és kicsiktől egészen kapitális shipekig minden. A Polaris, most visszatekintést tartunk, ez nem annyira izgalmas még. Lejött az Idris, Polaris. It's been a busy year. It's nice to start revisit some of the older catalog and some of the bigger ships again. I think my favourite ship from the last year is a tie between the Wolf and the Golem. Favourite ship in the last year? Probably the Wolf. I feel like it's the obvious one. I'm trying to think of something else, but I really like the Wolf. Everyone's mentioned the Wolf. The Wolf's everyone's favourite. The Wolf, obviously, a return of Kruger, a completely new aesthetic to the game. The Wolf was, it was kind of everything we set it out to be, and it revived an old manufacturer. We've not seen anything from a while, so yeah, I'm going to say the Wolf. The Golem, I think, is just an incredibly well-formed ship in such a small package. It really just shows off that Drake aesthetic, giving you the absolute bare minimum needed. Egyébként a Golem egy nagyon jó hajó. I honestly do really like the Zeus. Meglepően durva. I think it came out really well. It's kind of hard to pin down a favourite, to be honest, because we've released, a lot of really cool ships. Next year, we've got some super exciting ships coming up. We're ticking off a few big ones, which is good. We're going to see, again, maybe some ships from some manufacturers that don't have that many in their lineup. Lesznek olyan hajók, amik nagyok, amik olyan gyártótól vannak, amiktől nem nagyon láttunk, tehát szerintem a CO. Ugye a Mustangot gyártja. We'll start with the People's Alliance and Anvil Aerospace. Anvil, Paladin? Paladin. Anvil is a very military-based brand. It's been a brand that's in Star Citizen for a long time. Az a kérdés, hogy ez mikor jön a Paladin. Military contracts and law
often up against Aegis and to the point Mert ugye sokan azt várják, hogy ez most. You will be familiar with a lot of their ships designs, such as the Hornet and Lightning. Ez csak egy tipp Earlier volt. this year we introduced the Anvil Asgard based on the Valkyrie chassis, which is an extremely popular offering. And this year we're bringing the concept ship we introduced last year, the Anvil Paladin, to life. Paladin, igen. Paladin. Na, itt van. The Paladin is a gunship from Anvil Aerospace designed to support ground operations. A gunship is a ship that's designed to stay in a sustained firefight while dealing a lot of damage, also taking damage. We don't have a lot of gunships in the game, the true dedicated gunships. They are quite a tricky kevés gunship van, ugye a Redeemer kb. It's designed with a lot of firepower. Hát még nem tudom, talán Retaliator, de szóval azt is oda sorolják, de hát ez nem annyira az. It's multi-crew, it's just built purely for battle. It's got lots of armor, lots of guns. Sok fegyvere van, nagy páncélja van. It's got a very similar jól bírja a lövéseket. Igen, de szép. I guess like a pit bull, obviously a very menacing. Ja, olyan, mint egy pitbull. It looks quite forward-weighted. Na tudjuk mi a Paladin, de mikor jön? Balázs, az Endeavor az 1.0 után, azt már lehet tudni, azt nem lehet. Igen, Orion az meg valószínűleg nagyon hamar. Tehát, hogy az 110 viszonylatban hamar. Ugye alapvetően 4 személyes ez a Paladin, de 2, tehát hogyha 2 oldalsotornyot nem kezeli senki, akkor azt a pilóta kezeli, és a felsőhöz kell még egy ember, tehát 2 emberrel nagyon jól működtethető lesz valószínűleg. It's got these really nice kind of dual connected wings with the turrets out on the sides, just to try and give as much kind of range for those turrets as we can get. Which is controlled by one of the 2 remote stations underneath the bridge. If we come around to the rear, you'll see a rail. Now that rail mounts the a hátsó torony az pedig igen, az így levisz, vagy levihető egy, hát mint a Scorpiusnál. És akkor tud jól hátrafelé lőni. Igazából ennek a hajónak nincsen vakfoltja, hogyha tele van mindenkivel, tehát hogyha full legénységgel megy. One of the unique things about the Paladin is all the turrets are remote and all the crew are located in this one central two-story room. A lot of our other gunships get scattered across the ship, but with the Paladin, you're all sat ez is tiszta alienes amúgy. Experience, so you can really feel like playing as a group. És az a sapka, az új. Ez a csomagban van. Aha. Amit most meg lehet nyerni. Hát most már így nem is akarja szerintem annyira az ember, hogy láttam ilyen. Nézzük le jelentkezteket. That said, if you don't have the ability to fully crew a Paladin, you can still fly it and engage in combat solo. Obviously not as good as if you have a full crew, but you can't always guarantee. Megvan a 100 feliratkozó a versenyre, nagyon jó. As a solo ship, it's pretty capable of doing a variety of missions within Star Citizen. So if you want to run this ship solo, you can take on combat missions that, say, other heavy fighters like the Scorpius or other ships such as the Drake Cutlass could do. Igen, ők is azt mondják, hogy képes lesz arra, mint mondjuk a Scorpius vagy a Cutlass egyedül is, de igazán full legénységgel jó. Ready room area, you have a variety of suit lockers and weapon racks. Lesz benne fegyvertár, páncéltár. It's a very functional space, but you'll find everything you need in that. One of the improvements from the original concept is we've added a small dedicated cargo bay kapott egy cargo areát, ez nem volt benne az eredeti koncepcióban, vagy tervben. Na, és a 4-3-2-es patch-el jön majd PT-ura. Ó, na hát ez király, akkor PT-un lehet, hogy bent lesz már. Dual living quarters, one on the left, one on the right. And at the rear you have the main sort of engineering area where the majority of the components are. Also within the upper traversal area you also have a little breakout area with seating, food machine, toilets, etc. Gránátokkal, mindennel, fenti pilóta fülke. Ugye itt a 4 ember egymás alatt helyezkedik, tehát 2-2. Úgy helyezkedik el egymás alatt mellett. I think it hits the nail in terms of a really solid military ship. It's really complementary to some of the other ships in the lineup, so something like the Valkyrie, where you've got this big dropship. You know, the Paladin's there just to make sure it's safe, make sure no one messes with you, and just basically scare people away. The thing I like most, I think, about the Paladin is that it's very clearly got a crew of 4,
and they all kind of work and operate. Ez a ruha viszont jó, ez a pilótruha. Pilot, co-pilot and the two pilots, they're basically all equal on the ship. Azt mondja, ugyanazt a szöveget mondják egyébként, mint az MTC-nél mondták, ugye a kis kocsinál, csak hát ez tényleg ijesztő. It's really odd to me that you call that, you like that there's one toilet for 4 people. Egy WC lesz rajta. Well, you know, it's you all work together. You're all equal at work. You're The toilet seat never gets cold. Toilet seat never gets cold. WC-ülőke sosem lesz hideg. So that's the Anvil Paladin, whilst originally a military perfect ship for folks on the frontier trying to defend. Egyébként az üvege az olyan páncélozott, és hogyha kinyitod, akkor ilyen, hát mint a régi panellakásokban ilyen relay alakú lesz. Relux. Xperia are a high-end manufacturer. Na, they Xperia hajó. in recreating exotic and particularly alien spacecraft. Effectively what they're doing is they're remanufacturing Ugye az Xperia az idegen hajókat gyárt emberi fogyasztásra. The latest offering from Xperia is the Vandal Stinger. Vandal Stinger. Meg lehet venni a Stingert is. The Vandal are big scary space aliens. Nagyon csúnya. 7 foot tall evil war race that sort of take over, steal technology, absorb it. Hát valami olyasmi lesz. Ugye ezekben a Vandal hajóban feküdni kell általában előre, ami nagyon nem tűnik jónak. They also make really cool spaceships. The Stinger is a Vandal heavy Igen, fighter. Vandal heavy fighter. Higher tier sort of ace pilots or high-ranking members within their clans. The Stinger is a competitor to something like the FA or I guess the Scorpius. It packs a lot of firepower in quite a large frame, so it's a very, very tanky. Nagyon tankos, nagy tűzerejű hajó lesz. Gondolom szarul fordul, tehát így ránézésre is szarul fordul. Igen, lomhadőg lesz, úgyhogy könnyű lesz kilőni. Don't want agility. They don't want to be in and out quickly. They want to be there brawling. De ha elé kerülsz, hát kell mellé fedezet. One thing Xperia have done differently with the Stinger is they have done away with the majority of the bespoke weapons. They heard everyone's complaints about the glaive and blade and have stripped off the original Vandal weapons to allow customization for standard human weapons. With the exception of the single-size 5-gun. Because it was too well integrated into the hull, even for Xperia to remove. All the additional weapons are generic mounts, so they can be swapped with any of the existing lineup that we have in the game. Na, lehet cserélni majd a fegyvereket azon a hajón? Nem fixelt lesz, mint a Blade-en is. Sokan panaszkodtak a bespoke fegyverek miatt, ugye, ami be van építve a hajóba. But it is a sort of Gen 2 model and wraps it in a different aesthetic compared to those models. You'll see they're very much older Vandal styling. This is much newer Vandal styling, but underneath it is the same weapon that people have used for years. Nekem tetszik. A Blade az szép. Our job as the vehicle art team on the PU was to take the Stinger from the squadron team. Erre nem mondom, hogy szép, de azért jól néz ki. We took an opportunity to take, you know, this really well-established art style and, you know, add extra details where needed. So the exterior is a real blend of these kind of hard surface, kind of rare. Hát igen. Egyébként tetszik a Vandal hajók olyan szempontból, hogy van egy alapvető megjelenésük, tehát hogy ilyen hasonlóak. És van egy stílus. A stílus, igen, ez az egyedi design, ez nagyon jó. Igen. You can tell it's very different from the Vandal ships that are currently in the PU. If you take, for example, the way the cockpits are constructed. Up at the front, we've got this big kind of bubble dome that gives the cockpit quite a unique shape compared to some other ships, and also gives the pilot a unique position within the ship and kind of gives great visibility out the front. Boarding the Stinger is a little unusual compared to other ships, obviously being alien in nature. You're going through a ramp at the rear, and at least you kind of straight up into the belly of the ship. There's, you know, lots of organic detail, rib cages, kind of strange alien forms. On entry of the cockpit, the seat kind of comes down towards the back. Ezzel ugye az a baj, hogy az SC-ben nagyon sok mindent úgy oldanak meg, hogy te tényleg kinézel a karakteredből, és egy csomószor volt az állítólag, hogy azt mondom a Vandal hajóban, hogy a páncélod kitakar dolgokat, ahogy így fölfelé kell nézni. Vagy valami ilyesmi volt, valami problémák voltak ezzel. Igen, volt valami. That feels different, it feels alien, but it suits our lineup of ships and it suits our universe. I think the guys did a really good job of respecting the, you know, the direction and vision
from the original Stinger and Vandal ships in Mondjuk, Squadron. mivel idegen hajó, ezért valószínűleg kurva drága lesz. Bocsánat, nagyon drága lesz. Ezt kisípoljuk. Hát már elvileg kim van a shopba, kitették. Ever megírta a gyors hírekben? Ja, egyébként aki olvasni akarja, Ever gyors híreket ír közben valószínűleg. Foglalja össze a dolgokat. Paladin az 350 USD. A Stinger meg 315. Ó, hát drága egy heavy fighterhez. Igen. Hát ez direkt azért, hogy ne vegyék sokan. Mint hogyha ára az SC-nél lenne, ez megakadályozna. I think Gray is interested in, you know, happy customers. Hát a Gray az drágább. Themselves as a conduit to get these things in the hands of people who are would appreciate them. And I think that his latest offering is really going to turn some heads. Na nézzük! Mi ez? Na, ez mi ez? Valami pali hajó? Nem. Ó, Drake. Ó. Jaj, ez az a nagyon csúnya kis fogyatékos hajó. To be fair, it's what happens when someone who is a genius. Ez a törpe izé? Ez egy Cutlass, modifikált Cutlass. Vagy mi? Mi ez? Cutlass MK2. Úristen, kell! Kell! Jézus Isten, kell! Most akarom! Na, de nem tudok nyugodni. Hát nézd meg! Ez egy vadállat! will probably recognize there is more than a fair proportion of the Cutlass. Igen, mondják így, hogy a Cutlass visible there, but it's had quite a few changes to it. As you look a little bit closer, you'll start to szerintem ez egy heavy fighter lesz a Cutlassből. You've got, you know, main thrusters that are from the Valkyrie. Ó, hogy ez a Valkyrie-ből leszedett main thrusterek. Ez ilyen kukázott hajó. The top turret, which is now remote, is just this hodgepodge amalgamation És a with remote multiple other ships' turrets. And then the changes continue onto the inside, where again it sort of feels Cutlass-like, but then you find there's bits of Crusader ships just integrated into the wall instead of Crusader hajó dolgok is. Ez egy tényleg összekukázott hajó. Side entrance, some of its cargo capacity, but what it's gained is it's gained visually more powerful thrusters. It's gained a really kind of nice set of belly thrusters. It's upped its firepower. As ever with the refined work from SHV. You can see that great care was taken to the health and safety. Megvan, hogy a warpot mire upgrade-elem. There's like loose cables, panels are exposed. If you look carefully, you'll notice there are like tools laying around in the cockpit. It's gained a toilet. Bucket. Oh yeah. Oh yeah. One to do stuff and then you need a second one to wash your hands. An animal. It is very much taken. Van egy második vödör a kézmosásra, mert nem vagyunk állatok. Quite an achievement. Jézus. How do you even begin to describe ez a Firefly-ból ez a posztogatóknak a hajója. Igen. Ez ez nagyon poén. Egyébként nem szerettem ezt, de tetszik, hogy kellett már egy ilyen. Where did it come from? I'm not gonna answer that. Just nothing. Just no comment. Gray goes to places and talks to people. I mean, you know, there are just many ways to find these things that, you know, I mean, azért ez egy kicsit olcsó megoldás, de jól néz ki. Manufacturers? No. Are they operating on the right side of the law? Maybe not, but, you know, money's money. Does Gray have a motto, an ethos to live by? It probably comes down to, don't ask where I got it, don't ask how we got it. Don't worry about it. Just ask if you want to. I think the Shiv is for someone that is looking for something a bit different, a bit away from the norm, that just wants something that's unique. It's definitely for people who like a rustic aesthetic. És a Drake-hez kapcsolódik? Mármint Drake gyártmány? It's strong, to be honest, and it's absolutely a olyasmi, nem tudom. I'm happy with the 3 ship offerings. They are obviously very combat heavy. De ez mikor jön? Something we wouldn't normally Grey market ship. But honestly, all of them are a different statement and they're all cool. As always, super excited to release these ships into the game and just see how players react. Azt mondták, hogy nem akarnak concept shipeket, tehát ez lehet, hogy már most majd a következő. Shenanigans that people get up to with them. Hát láthatólag so that's talking ship for another year. Ez egy új gyártó Grey Market, tehát hogy ez ilyen, nekem úgy tűnik, hogy ez nem gyártós hajó.
So I've just been informed that we have to do a bit of a timeshare agreement this year, so we have to throw it over to Alexei for Talking Weapons, which is an extremely original name. Na, fegyverekről? Igen. Remélem kézi fegyverekről. Ja. A 4.3.2-be jön a sív. Aha. 2 tévon ott van. Köszi. Mindkettő, vagy mindegyik. I'm talking about the new edition that came out in October. The non-weapons are essentially the weapons that does not have a manufacturer, the weapons that you can think of that were made by space pirates. Gray sells. De hajó ennyi Gray volt. sells whatever he can sell. Sometimes Igen, he ez gets his elég. hands on Azt hittem több lesz. weapons that come from unknown origins. He will sell things that no company in their right mind would. Vagy esetleg megemlítik, hogy mik These jönnek. are the most kind of like scrappy and taped together and the most kind of like pyro-ish weapons that you can think of. Right now we're releasing 3 new weapons. Rocket launcher, the LMG, and the long-awaited Space AK. Yeah. I think this is the one that not only is the most in demand, but I've been politely badgered about the most. It's a fun rifle that basically fires energy and ballistic in sequence. So your first shot will be your ballistic, your second shot will be the energy. Energia és ballisztikot is lő there is a egyszerre. bolt that cycles the rounds, Vagy hát felváltva. that goes off with the ballistic shot, but it does not go off with the energy shot. And that is just like a really fun way of making a weapon work in kind of like a scrappy. Még 39 percig lehet jelentkezni a nyereményjátékra, aki nem tette volna. Stoppos Discord nyereményjáték, szóval. It's a really fun, slow-firing, hard-hitting beast. It will bring the 50 cal, and the only other weapons that have this right now in the verse are the bearing sniper rifle and the Coda. Honestly, if shotgun. you even get hit by one, you just Nem, light machine gun, nem? Yeah, light machine. Are you even trying anymore? You know what? We made all these really complicated, fancy guns. Lehet, ha 113 lőszer volt benne, akkor valószínűleg light machine gun. Give me a scrap together box that Ja, hát a dobtár miatt az gyanús. Fűha. We don't have a rocket launcher. Mi fölvettek valamilyen szláv fegyvertervezőt, vagy mi? Váron indítható rakétavető? Olyan, mintha valami jugoszláv fejlesztőt vettek volna föl, aki garázsból előszette a régi cuccait. De ez ilyen nem irányított rakéta. Igen. you try aim it, you have to physically put the tube in your head. So we were like, oh, we can't have an aim apparatus for this. And then we realized like, it's in the spirit of being a tube that you can't use the aiming apparatus and you just kind of like, all right, I think that's the middle of the screen, I'm gonna hit it. Nagyon a célzásról beszélnek éppen. A távcső. Are we gonna talk about binoculars? Binoculars are really cool. Na. We don't have anything like this in the verse. Nagy kérdés, hova lehet ezt majd tenni? Tehát ha meghalsz, elvesztheted-e? To use something that's dedicated to look for the things, especially far away, instead of using your sniper scope, for example. Will the binoculars have glint? I'm not aware of this one. Probably not, because binoculars are not something that you need to be aware of. Ez lehet, hogy nem fog csillogni. A snipereknek a távcsővel az ugye csillog. Igen, csurka a vásárolható, hogy az árakat is mondtam, vagy mondtuk mindegyikhez. And essentially I was like, oh, this community wants to be able to spot people from distances, and what can we make gadget-wise that doesn't require new features? And it was like, binoculars. And I prototyped a thing which essentially was just a scope in a hand, and it worked. So we've got some really cool binoculars coming that allow you to spot people from distances. Lesz ugye benne éjjellátó is. And how much damage do the binoculars do? Depends on how you throw them. És ugye sebzés nem okoz. Hogyha valaki ezt hozzádobod. Igen. Thanks, Alexei and Zach. That's the end of this segment for this year. So that's talking ship and weapons, unless anyone else is going to come and tell me something else. It's been an exciting year, and I think the next year of ships is going to be even more exciting and expansive than this year. Perseusról nem is lesz szó.
vagy majd még lesz. Ugye most, hogy hivatalosan még egy ilyen 36 percig tarthatna a műsor. Igen. Well. That is an eclectic bunch of combat ships for the verse, and they're all available right now up on the robertspaceindustries.com store. Also, any minute now, there's going to be a PTU drop that includes all three, so you can fly them now. Igen, már el is érhető, PTU-n elérhető, már mindegyiknek gondolom, akinek megvan a hajó. Tehát általában az úgy szokott lenni, hogy akkor tudsz vele repülni, hogyha tudsz repülni. Akkor zárjuk be a streamet, azt menjünk paladinozni? Valaki hagyjál. Oh, there's merch. We've got these cool new Lebski desk mat things. Vannak új merchandise-ok, úgy látom. Levski egérpad. Lebski metal posters on the store. Levski poster. Love them or hate them, but you can't avoid them. There's this cool new Wickelós polo. Yeah. There's also a page published earlier today with a bunch of links to offerings from our third-party partners, from eye trackers to gaming chairs to voice packs to spaceship models from new partners like Planet Ring and Pigeon Spaceport and more. Ugye űrhajó modellek, de nem tudtam, hogy ezekkel a szerződésben állnak. And what else can I show? Oh, for those of you who are at watch parties, where is it? Challenge coins. Who doesn't love challenge coins? There's these lovely Lebski themed challenges. Nem tudom, az Amcsiknál ez a coinok, ezek miért ilyen nagy számok. Őszintén szóval engem egyáltalán nem lelkesítenek, amiket tavaly kaptunk a kalóz hétért, meg amiket így fizikailag meg lehet szerezni. De lehet, hogy nagy szám. Let's find out some more about where we are. Simon, can we move? Can we do? Oh, yeah. Look at that. Okay, here we go. Pardon me. Excuse me. Na, milyen helyen vannak? Hi, how you doing? That was my best angle. Hey, I gotta be careful. Last year I took 3 steps and tore a muscle. All right, so this is the 9th floor of CIG Manchester's 9. emelet a CIG Manchesteri office-nak. Hát ezért nem dolgoznak, mert ilyen helyek vannak. Hát ezek bulizni járnak be. This is the room where we have lunch every day. Ezért tart eddig az SC. Get here early enough croissants if the weapons team hasn't stolen all of them. Monkful, a Galaxy az a Perseus után jön majd. Valószínűleg csak jövőre. Hurston security armor over here, that's really cool. You got your Duster's armor right here. You got this guy from a game that we're not talking about today. Marine armor, yeah, it's all pretty cool. And then when you come over here, got a nice little recreation area. There's some sim pits over there for people who need to test that kind of stuff. We got this cool Gary, Bengal carry. Ez nagyon jól néz ki ez a modell. Go down the nose switches, which is very cool. I'm gonna go over here. Hát, azt a mindenit. Akárrész is meg van csinálva. Igen. Hi, Mom. Ez nem rossz. So yeah, and what are you doing, Richard Towler? All right. I thought John went to Washington, D.C. Let's see, what else we got? We got cool Voyager bar here. This is where we get all kinds of Voyager bar, ugye, ami hivatalosan Horizon-on van. Hey, who remembers the big coffee controversy of 2016? Ja, igen, hát ott van háttérben Horizon kilátás. Pondered the question, do devs deserve coffee? I do. You want to see what next year's big controversy is? Check this out. I'm gonna come over here. Do devs deserve coffee? Welcome to the Stargarita machine. Yeah. Stargarita machine. Do devs deserve frozen deliciousness? I don't know. Go to Reddit and let us know. All right, let's see. Let's go over here. Competition. Oh, competition winners. We have the list of competition winners. Can we put that on the screen? Valami verseny is volt, amit nyertek, vagy amin megvannak a nyertesek. CitizenCon winners, the people made the videos, and nem csodálom, hogy veszteségesek voltak 2023-ban. We actually have the names. They're behind me. Look. Hát ezek után egyébként nem csoda. Hát ez hülye. Also, everybody's got food. Do I have food here? Oh, somebody's supposed to save me pizza. All right, so we got. Oh, you guys saved me a lot of pizza. Let's see, there's like 3 different kinds of pizza here. What if we just combine them into like a challenger situation here? Ez nem normális az az ember. Azt hiszem, ezt nem kell kommentálni. That's a CitizenCon throwback if you're not familiar with.
So I have now crafted my own pizza experience. And that is a terrible segue into our next segment. Gemma, can we, Gemma, are you there? Ez vezette föl valahogy. A craftot. Can you fire up the FPS crafting segment while I try to chew this off camera? We sure can. Roll, BT. Nem tudom, hogy ez mi lesz. Őszintén szóval elhúzhatom fonalat. Craft, mondtam én a craft. Aha, craftingolás. Vagy hogy a pizzákat összerakta, és akkor abból mondta, hogy ezt ő csinálta. At its heart will always be an enormous sandbox experience, where you can set out to tackle the universe in whatever ways you want. But that doesn't mean we can't shape parts of the universe here and there to better suit our needs. That goes for both you and us. Let's start this part of the show with a look at how crafting is going to change everything from resource gathering, változtat meg a crafting mindent a nyersanyaggyűjtéstől a harcon keresztül mindenig. Craftállomás. First version of crafting is going to be quite small in scale. We're going to use it as a kind of a concentrated effort to allow the players to experience the initial UI, the flow of gathering materials that have different quality, nem stimmel a hangja az arcához. using those to craft items which are better than what they have currently in the game. The first version is going to be primarily FPS items that you can craft, weapons and FPS ütemeket lehet majd elsőként For Star Citizen, crafting is our primary progression mechanic. Star Citizen isn't your standard MMO. We don't have levels. We have ships, we have gear, we have things that you create in the world, you perfect, you research, you improve. Itt a hajókat, a fegyvereket, az armorokat lehet fejleszteni. Those vehicles, the armor and weapons, that's how you progress. Így lehet egyre jobb szinteket, és ugye nem csak magát a hajót, hanem a crafting isn't just a progression mechanic for creating new items. It's also a fundamental change to how we handle resources in the game. The materials that you collect, how you refine them, quality matters. Igen, számítani fog minden. Milyen nyersanyagot találunk, azt hogy finomítjuk. The weapons, you'll be able to have some quality materials to influence the item stats on those weapons. It'll be somewhat random, potentially weighted on the location of the material. Some will have a higher chance of higher quality. Bizonyos helyeken nagyobb esély lesz jobb minőségű nyersanyagokat találni, és ugye ez tényleg befolyásolni fogja magának a fegyvernek a tulajdonságait. It's not just iron ore anymore, it's iron ore of the quality that you know will get you the stats for the item that you desire. And it's not just mining, it's essentially every resource we can get. De ez nem csak a bányászatnál, hanem minden nyersanyaggyűjtésnél, tehát a roncsmentés, gyűjtögetés mindennél. És itt pedig az új menürendszer. Bár ez nem tudom, lehet, hogy még csak egy nagyon fejlesztői nézet volt, mert the new refining crafting system yet. We'll be using the existing ones. Those will pass the quality through into the refined materials, which you can then take to your crafting machine and start making your be kell pakolni a crafting machine-ba a cuccokat. Once you have your basics and your quality materials that you've refined, és hol lesz ez a crafting machine? Állomás, vagy azért hangálódva. Pretty much what we showed in last year's CitizenCon. Szerintem ahova leteszed, szerintem ez egy ilyen mobil. Assign your quality resources to different aspects of the item. Once you're happy with what you see on the preview, you'll be able to click to craft. Tehát látni fogod, hogy mi lesz abból, amit úgy összeállítottál, és hogyha tetszik, akkor rányomsz, hogy craft, és lecraftolod. You'll be able to get the new crafting machine from shops in most landing zones. Meg tudod venni You'll be ezeket a able to bring crafting it up on your machine-okat. freight elevator and use it in your personal hangar, or tractor beam it around and stick it on a ship. Akár magaddal viheted a hajón is. Na. Viheted és gyárthatsz út közben mindenféle small amount of blueprints you get credited to your account just to test and mess around, but the vast majority of them will be earned through missions, and then you can use that blueprint to craft the item that it is that you've got the blueprint for. So it should be a good reason to go and test all the various missions in the game. Meg kell tanulni. The advantage of crafting your own items is that they'll be better than anything that you could buy from shops. You'll be able to increase and improve item stats that are relevant to your gameplay. Általában ezeket gyártott dolgok jobbak lesznek, mint a bolt. Or your armor will have greater resistance against environmental effects or incoming fire. You might be wondering, what about the upgrade and research? That will be coming in a subsequent release. We're happy with this initial scope for crafting. It's going to be so valuable for us as devs to kind of
get the metrics in, get the feedback in, because then we can make the changes that, you know, they only become obvious, so to speak, when you have kind of mass amounts of data and mass amounts of users using it. So I'm very excited to get it out in the wild. It's our intention to nagyon sok adatra van szükségük egyébként, hogy ezt rendbe rakjuk, vagy hogy ezt polírozzák, tehát ez valószínűleg sok változás lesz, mert tényleg... Hát igen. So, that's one way you'll be crafting your own experiences in the Star Citizen universe. But what about us? Where do we get to hone in and craft a bespoke experience here and there, specifically tailored to individual or small group play? Well, that's where instancing comes in. And I'm going to let Benji jönnek az instancok, ugye, hát ezek, hogyha minden igaz, akkor az instancolt dolgok, amit itt a PvE. Why are we doing it, and how will it work? So if you've played any content in 2025 in Star Citizen, you know that most of these areas were in actual PvP zones where other players could interfere. Instancing is a means to create an environment where designers can create tailored content that's tuned to a specific group size, but it is also protected from outside interference. Igen, It's not to say ezek azok lesznek hát mint a több ízében a dungeon, hogy bemész, és nem jöhet be más játékos. Na, akkor vagy jön az Arkorpi, a világi rendszer, vagy mi a szar. Right now, we don't have this ability, and this is something we really need in order to give you a sense of progression that is tailored and balanced to a tunable amount of groups, so the difficulty matches the így group tudják size. Egyébként majd a megadott játékos számra szabni a normálisan dolgokat. Ugye most Onyx egy nagyon ilyen már, de ott ugye minden játékos be tud menni, tehát... Or can be interfered with others, but at least when you're playing the content, you can actually make something that's curated for one experience. Nem lehet így szabni az egészet. So before anybody says this is only a PvE thing, this technology can also be applied to unlock curated PvP experiences that are as seamless as the PvE ones. So it's not about one thing or the other, it's really about unlocking developers' ability to create curated content. So that said, how will it work? Instancing is really an evolution over static to dynamic meshing. We want your instances to be as seamless as your instances, meaning that when you take an elevator, exit the elevator, you're inside the zökkenőmentes legyen az átmenet a PvE területre, mint a hangárba például, ami ugye szintén instancolt. Quantum jump into an instance that you don't even see. The transition is just like a dynamic mesh transition. And so throughout the universe, we will be able to add these areas that are open or closed instances that allow you to join in either with a party and have a reserved instance for your party, or join in open instances that has a number of slots. So some of those areas will be completely instanced on different servers. This allows us to leverage the compute power of the entire mesh. The closed ones will be really to drive one piece of content. You enter and exit seamlessly, just like we do with your instance hangers. One of our first instances. Na, ez jó, ez jó. Siege of Arzen was an event we did previously, which created a gameplay scenario where the player had to run through and progress through contested islands of Arzen. This was a high-paced, high-intensity event, but it struggled a little bit from its technical execution. But now with the introduction of instancing, it gives us an opportunity to ezzel az új instancolt rendszerre visszajön a Siege of Arzen. Ez jól hangzik. Na, azokkal az NPC-kkel az egy... Az egy jó event volt, igen, csak tényleg lehetett érezni, hogy azért ott van még limitáció, hogy volt technikai limitáció. Ezek az NPC-k, ezek kinyírnak minket majd. A mostaniak. It's a call out for volunteers because basically the Ninetales have taken over sort of a cluster of floating platforms in Orison. And you are there to kill these sort of lieutenants of this terrorist organization and take back control. So in our current thinking, Siege of Orison is designed for about a 15 to 20 people fire team. So you, your friends, or your org will go in, you'll all have sort of dedicated roles. Some of you might be the tank who brings in the heavy weapons and sort of pulls the fire. Some of you might sit at the back and be the sniper. Hát most arról beszélnek, hogy lehet ilyen csapatban felosztani, de úgyis mindenki azzal jön, amit akar hozni. Sole job is going to be revive and look after the rest of your team and the health of them. And some of you will be the people who push for the objectives to try and get sort of most of the mission done. The event was designed for about 15 to 30 people, but when we released it, we fixed the problem with
2 DGSs on one server that was fighting for resources. And with that, we also upped the player count to 100. So when it first debuted, it was already too full for what it was designed for. Valami 15-30 emberre tervezik, de amikor bejött, akkor 100 ember volt, jól értettem? I think that bringing it back and giving it a refresher will be a fantastic addition back into the PU. So imagine if Siege was a instance that you could go in and play solo, or if it was a public event that you could go with your friends, or you could join up with random players on the server. There's lots of ways that we want to take a look at Siege, how we can make it a more approachable piece of content. I'm excited, to say the least, to bring back Siege of Orison to Star Citizen and to sort of have it be one of the first tests that we have for instancing and really get it back to sort of a core experience point where it should be. So while the next season is quite heavily focused on Nyx, I'm also very happy that we're not really ignoring our other 2 systems of Standard and Pyro, and we're going back there and we're sort of improving and expanding on the player's life. Mert arról beszél, hogy igen. Mert ugye arról beszél, hogy most Nyx elviszi a következő patchet, de hogy örül, hogy nem hanyagolják ezt Stanton-t is, úgyhogy ez... Yes, and while things like Genesis, interstellar hauling, crafting, Siege of Orison, and more will reveal next year, we'll continue to bring life into the existing universe outside of Nyx. There's still one more exciting use for instancing we're building right now. It's an earlier look than normal, and some of it is still in white box, but we're excited to share the first look at a major content release of 2026, and what it means for progression-based gameplay. As an evolution of our Building Interior initiative, you won't discover it by accident, because when it's complete, it will be found deep within the heart of Levski itself. This is the Municipal Works. Sokkal földhöz ragadtabb egyébként az idei CitizenCon, nem annyira távlati tervek vannak, mint eddig szoktak lenni. Ez valami új... Nyx-ben. Igen, Nyx-ben valami új. Vagy Levskiben. Úgy tűnik, hogy Levskiben átteszik ezeket a... Levskiben átteszik szerintem ezeket a dolgokat, amit arra a 18-ból terveztek. It's a place where you won't see Norville, you won't see Night 18 or the other landing zone. It's the pure basis of Levski. You will have, of course, metal and tunnels and, you know, more structural plays, but you will also see a lot of rock and cave. So it's not a place you go to take vacation. It's really a place you go to fix stuff. Not everybody has what it takes to come down there and do the job that needs to be done. Hát üdv a GTFO-ban. Játszott vele, tudja milyen. Quite literally. And so the player is tasked with their group, most likely, to go into there, take out the outlaws and get the facility working again. Vissza kell kapcsolni valami állomást, arról szól az egész. Hát tiszta GTFO amúgy. A mission to fix the toilets of Levski. It's not just the toilets. You're also trying to turn on the air. It is a bit more important. A WC-t és a levegőt kapcsoljuk vissza. They have like maybe polluted air because it's not being cleaned properly. It's not just for the toilet. Poop mission. It's also a little bit more exciting than just going into like some vents. It's like a free layered system where there's 3 chapters. This will be akkor gyakorlatilag ez egy Super Mario jobb grafikával. Mining to salvage to combat to investigation, a variety of csőszerelők leszünk. Narratively, it's a real sandbox. Every progression you do will unlock a new area that will link back to previous areas, complexifying the play space. We've been wanting to have more gameplay around landing zones for a long time. Now that we have instancing tech coming online, that allows us to do something that provides really cool gameplay close to a landing zone. With the missions, that's what will create different overlays or change the spaces or change the progression, but it'll be the instancing which will enable us to create tailored content to you and ja, az instancot content az azért fontos, vagy az instancot helyszín, ezt nagyon sokszor elmondták, mert hogy ott ilyen tailored, ez hogy lehet jól megfogalmazni, megtervezett tartalom lehet, megtervezett események, tehát mint egy boss fight például a WoW-ban. Keep it going until you've reached sort of the end of the whole 3 chapters. Where you're not going to have other people getting in your way. It's you, your team, your party. It's a way of giving players content where they know exactly where they're at and they can keep going back to it and improving sort of their own progress and ability to
jump through them faster and faster times as well. So that's a look at how we'll be allowing players and developers alike to create more crafted experiences within the greater sandbox of the persistent universe. Okay, is that it for me at this point, Jared? Almost. Throw it back to me, and I've got one more for you after this. Back to you, Jared. Na, visszakapcsolunk. Hát én remélem, hogy a bázisépítésről is lesz egy izé, mert itt ha nem, akkor valószínűleg, ha nem lesz, akkor valószínűleg nem jön az a következő egy évben sajnos. Everybody's really excited about the year ahead. So that's a brief look at some of the ways in which we're allowing you and our developers to craft a more curated Star Citizen experience. Now, at this point in the show, we are in the home stretch. We've got only one more segment to go. But before we do that, we wanted to check out, we said earlier in the show that we would look at what you were saying during the show. We looked at how to put YouTube comments on the stream, and it was immediately apparent that we were going to lose our broadcast license, so we're not going to do that. We did find some social media stuff on Twitch, though, or not Twitter, X. What is it called now? Let's see what this says. Let's see. We've got Welcome Back Levski from... I'm not wearing my glasses. Oh no. Oh, time to suit up. Let's go get them. Says Ubu. I really should have worn my glasses. Cue the bagpipes. That's the other game, Charlie Oscar. Let's see. Nice to see you live, Jared. Mom? Let's see. First CitizenCon after playing for almost a decade in Austin. Oh, nice. Straight out of Klesher, back to the Hex. Photos from Leicestershire. How do you say it? Is that Leicestershire? Leicester? Leicester? I probably... Geez, I've been only been in the UK for 3.5 years. San Jose Bar Citizen Watch Party. Pedig oh, somebody created nagy meglepetés szokott lenni az utolsó panel általában. Tehát reméljük most is így lesz. Tracy, can we get that in game? Just that, exactly. Just scan that, put that in game. All right, so that's a few reactions we're seeing on social media right now. Remélem, egy cosplay verseny lesz. Before we get to our Beniago, hallod? The thing we're going to wrap up the show with today. Jövőre nem hívjuk. Nem. Most megkapja a Pessibuszt, ezért titulus szerintem most már. Every year, CitizenCon is a monumental task for any number of people, whether that's development, marketing, support teams, the platform teams. Itt az instancol dolgokban, Shipbuilder azt mondja, jelentsen ez bármit is. Go off, hopefully without a hitch. And so far, we've been doing all right, other than some stuff in the room here. You know who you are. A scripted event az azt jelenti, hogy meghatározott idő. Tudom. But doing CitizenCon is not always the easiest thing for our developers. You might not assume this, but most game developers are not social butterflies. They tend to like to sit quietly in the dark at their computers, like little goblins, and just make digital virtual worlds like this. And then I come in all happy and like, hey, you want to be on video? And they're like, no. Bármennyire is szeretnénk, de ezt nagyon nehéz összefoglalni, ami jelenleg történik. Elmondja, hogy milyen nehéz a felkészülés a CitizenCon showra igazából. Meg sok ember kell hozzá, és blablabla. How many CitizenCons have you performed in now? Performed? Just the one. Nope, my first one. One. Last year. Sok első válaszol. A few. 8 or 9, maybe 9 or 10. Never. Man, I don't know, man. Did you like doing it? Yes, I was completely terrified. It was good, a bit stressful. The first live one, I was a mess. Weird combination of going from insane highs to insane arról, hogy hányadik CitizenCon szeretik-e? It's over. The live ones are pretty special. Pre-samp's always fun, but the live events are special, aren't they? Remember we were at that weird crack house and live eventet egyébként szerintem mindenki jobban szerette. I like the live ones. Oh, I mean, I love these digital ones. These are the best. Every time I've done it, it has been a digital one, and I'd like to do one on stage. Is it because you have a restraining order against you, or? Didn't know if I was going to be sick, if I was going to lose my stomach. How hard is it to keep your eyes open on stage? That's another problem with the lights. They're kind of, I'm realizing through this sentence that I'm closing my eyes as I speak. Do I do that a lot? I am a very shy individual, so this is me just trying to get out of my shell. Getting the crowd to react to the ideas that we've been working on for so long. We can react.
Everybody, yay! Yay! I can feel your passion from here. Cut the camera. Counting you down in like 30 seconds. I'm like, do I stand up? Do I sit down? Do I drink? Do I not? Do I talk? This will be the best one yet. That's right. Because it's nice and short. Is this all supposed to be usable content? Because I can be different. No. Of all your nicknames, why is Moist Master your favorite? I think you mean least favorite, and because it has the word moist in it. I mean, come on. We'll give you a new nickname by the end of this. Sounds good. Could do All with right. one. Let's get started. All right. So for those of you watching at home or at the watch parties, you're like, why are we showing that? I put that in there because I'm eternally grateful for all of the CIG staff and developers who take the time to appear on these things, whether it's ISC, SCL, CitizenCon, walk on stage, be pre-recorded. It's not the easiest thing for everybody. And on behalf of the community, if I can speak for them in this regard, I want to say thank you for participating in these things each and every year that we have them. Now, let's wrap things up here. So, let's see, how do I want to do this? At this point, we've only got one major story left to tell. But before we do that, we wanted to do one more check-in on something we started last year. Last year, Rich Tyler took the stage and presented his roadmap to 1.0. And we didn't want to go an entire year without talking to the senior game director himself to get his update on that 1 year later. So we're going to throw it to him and... Na, egy Tyler fog beszélni. Igen, egy pondulás roadmap update jön. And if you're at a watch party, it's time to get... I was going to say... that's not a word I can say. De nem azt mondta, hogy ez még nem az utolsó. De igen, meg az utolsó panel előtt. Még lesz egy ilyen roadmap update. Na, ez izgi, nézzük. Aha. Last year, Senior Game Director Rich Tyler took to the stage and revealed our plan for 1.0. Now, before we end this year's CitizenCon Direct, we wanted to take a few moments and follow up on that reveal from last year, to do as we've done today and look at the year ahead. So, Rich, thanks for taking the time to join us. Well, you're welcome. All right, so we're going to jump right into it. Everybody knows the only constant in game development is change. So I'm going to ask you outright, what's changed about the road to 1.0? Well, fortunately, nothing. It still nem remains our North Star. Igen. The team is busy working towards that goal in the background, and every patch this year has moved us towards that goal. And if you haven't watched the Star Citizen 1.0 presentation from last year, I highly recommend you do so, because everything in it is still Továbbra is kitartanak amellett, a célok mellett, és haladnak afelé a minden patch-el. I want to dig deeper into that. We've done, at this point, 9 releases in this year, more than any year prior. How does each one of these not just sit as their own moment in time, but move us forward on this road to 1.0? Well, last year I discussed the framework of 1.0, how all those complex systems can tie together. And one of the core aspects of that was the main story, which became the spine of the universe, which brought all of the locations, mission givers, guilds, and all the different Tavalyi év az a kidolgozása volt így ennek a keretrendszere ennek az egésznek, az 1.0-nak. Framework, add the flesh to the bones, should we say. And I think that's where this year has moved us towards that goal. If you think about previous events of previous years, they've generally been locations that we've put into the verse, but they've been transient. We've taken them away. Most így elkezdték hozzáadni tehát most már a keretrendszerhez elkezdték hozzáadni. Hát úgy mondták, hogy a csontvászhoz a húst elkezdték felpakolni. Onyx facility. These are permanent additions to the world that not only have their own story, as when we released. Ugye az eddig ilyen Horizon, meg ezek azok ilyen Siege of Horizon, az ilyen átmeneti eventek voltak, meg helyszínek. De most, amiket hozzáadtak, azok már állandó helyszínek. Pator, az ASD facility. It's always been the sandbox where players can do what they want, they can bring their own story to the verse, and that'll never change. But how important is it that we also build this concurrent narrative of our own, this crafted experience, if you will, alongside that? Well, we're trying to create a living, breathing universe. And that includes both the player stories that you mentioned that
They can go and enjoy and create their own memories together. Univerzumot akarnak, melyek része az, hogy a játékosok ilyen sandbox tevékenységben a saját történetüket járják, de része az is, hogy legyenek ilyen, hát a fejlesztők által hozott ilyen helyszínek, események, történések. And we're going through those, some of those cycles. És ennek a része az a történetszál, ami patchről patchre megy előre. That has fully voiced dialogue and facial animation, which allows us to inject some of the meaning and the why to what you are doing as a player. And I think story is integral to Star Citizen as a connective tissue that ties all of these different complex systems together, because it takes players on that journey throughout the game. To see this big turn this year to start injecting story into the verse, I think people are really responding to it. So everybody knows, and you mentioned just now, that this year we changed a whole lot about how we operate and how we release things. How do you think that's gone? I think it's gone very well. I think if the mantra that I've always been pushing this year right at the beginning of January was patch always goes. And I think this year has seen a different development strategy for how we've been moving the game forward. Jónak értékelik a haladást, egy másfajta stratégiát, vagy stratégiával közelítették meg a fejlesztést ebben az évben, mint eddig. És naponta több tízezer ember játszik az SC-vel, ami mutatja, hogy jó az irány. All the time, playing it as their daily game. If you look at previous years, we've had to hold a patch back, we've had to make concessions, mainly due to around a feature may not been ready or right to go into there. There were 3 months, 4 months, sometimes 5 months between patches. Exactly, and I don't think that's good for anybody. I don't think it's good for the players. I don't think it's good for the development team. I think it's better to have regular cadence of drops. One good example is this year for A Line of Mine. People probably don't know, but A Line of Mine, when you turned on the laser, it was actually supposed to reveal the Sandworm Balakar. And I played it, and Valakának fel kellett volna jönni a hatornál, a lézernél. Az munkás. Tényleg. És ebből lett a barlang, mert gyakorlatilag arról beszéltek, hogy átálltak arra, hogyha valami, amit terveznek, nem sikerül megcsinálni, csinálnak nem tartják vissza a hónapokig a patcheket, hanem kiadják hát valamilyen formában, tehát hogy legyen folyamatos fejlődés. Mert hogy játékosoknak se jó, a csapatnak se, senkinek nem jó, hogyha folyamatosan vagy nagyon sokáig áll. And all of those features are going to be coming very, very soon for players to get their hands on. And, you know, I'm going to be honest, I'm not going to sit here and say that if I was to go back to the start of the year, I would hope that we would have released more features. But I also think every decision we've made this year has been through the lens of making the live experience as stable and as good as possible. Absolutely. All right, so that's a bit about the year before. And the year before has been, I've said this before, I've said it internally, I've said it out there, I'm going to say it right now again on camera. I think this has been the best year of Star Citizen ever, and I'm willing to look right into the camera and say that player numbers are up, engagement numbers are up, the length of the play sessions are up, bug numbers are down, 30K is gone. It's been a solid year. But CitizenCon isn't CitizenCon without talking about the future, so I want to move us to the future. We talked about story, we talked about this more diegetic, immersive universe and adding voice lines and stuff like this. But where do we go from here? Obviously that continues, but what more are we going to do to make this universe seem alive and real and breathing? I think the biggest thing is to start having that conversation be two-way. So if you think about this year, like you mentioned, we've been having fully voiced NPCs, but a lot of those missions and those NPCs, they're talking to you, they're talking at you. Right. You don't get to talk back to them. Now, obviously, you get to interact with them through your actions. You get to go and do their mission, and you get to move that along, and then they talk to you again. But it's a one-way conversation. We're missing that conversation wheel. Exactly. The next part would be physical mission givers. That's something that we're going to be working towards very soon. Következő nagyobb lépés az a fizikai küldetésadó NPC-k, igen, visszajönnek. Vagy még több lesz. We want them to be an integral part of the verse and the story that players go and enjoy. We want the locations to be brought to life, and as we mentioned,
Nem, Torder egyáltalán nem, tehát nincs a küszöbön, messze van. Balázs, az 1.0-ról tavaly beszéltek, úgyhogy nem 5 éve hallani ezt. Everything we do, every decision we make is through the lens of moving us closer to 1.0. It might sometimes be difficult to see why those decisions have been made at the time they've been made, but rest assured that én azt mondják, hogy minden egyes döntést, ami a fejlesztés, az új funkciók bármivel kapcsolatos, azt az 1.0 felé teszik, és ezért néha nem lehet látni így a rövid távon, hogy miért azt a döntést hozták, de hosszú távon egyébként ők látják, hogy az kell az 1.0 felé. Yes, partially. It will be one mechanism that will allow us to have players go to their own individual area of the verse, have that conversation, and then go and continue on into the open world environment. So I think that's where, when we look at instancing provides us one tool that allows us to remove that bottleneck and provide a more seamless experience. Happy you said that, because that's one of our last topics I want to get to, is how we reconcile instancing with the persistent universe. Like, for the last 10 years now, we've been building this giant, seamless, persistent universe where everybody can come in and play together. And it would be easy to have a first instinct reaction to the idea of instancing and say that's antithetical to everything that Star Citizen. But you mentioned last year these 3 pillars of building Star Citizen in the PU, and I want to know, you said nothing changed, but I want to ask you about this specifically. What are those 3 pillars again, and how does instancing fit within the greater design of Star Citizen? So the 3 pillars I mentioned last year were open world. That's just like the missions you love today. You can go and play, there's other players there, and you can go and enjoy that together. Then we have instancing, which I'll talk about more, but similar to municipal works that we've talked about previously. And then the third pillar was dynamic content, which would be content that's generated by the activities of the players. And I think it's very easy to become myopic around one specific thing when we're talking about it a lot, when it's the next stage of our development. And I think you could reverse it. If we'd have made a game that was all instance, and then I'd come on camera and said, hey guys, we're going to start doing it open world, it would be like, oh, is the game changing? Are we doing open world now? Is open world the new North Star that's going to take us this way? And it's not. It's just one more tool that's going to allow us to offer different and dynamic experiences for players to go and engage in. Now, when I talk about instancing isn't always what you'd imagine as a solo instance experience where it's only just you. We're going to have several different versions of instances. Some are going to be closed instances, which will be like the new player experience. We'll be able for you to lesznek különfajta instance-ok, lesz az zárt, ami például az új, tehát az új játékosoknak egy ilyen biztonságos környezetet teremt, hogy bemutassa a játékot. De lesznek nyitott instance-ok, ami azt mondja, hogy mondjuk 50 ember jöhet be, és ott küldetésadók vannak, meg hasonló. It's not going to get a loading screen. You would just seamlessly walk into that location. It would be full of other players and NPCs. Tele lesz játékosokkal, meg NPC-kkel, de ugye limitáltan. Instancing is going to provide us. It's going to give us a tool to offer different dynamic content or curated content, as I'd say. It allows us to create ilyen dinamikus tartalmakat készítsenek, vagy hozzanak létre. And it's not to say that we won't continue our open world development or only do instance content. It's going to be a mix. And like I said, this is one of the pillars that will move us towards. Ez egy ilyen mix lesz, tehát hogy gyakorlatilag észre se fogod venni valószínűleg, amikor bekerülsz egy instance-ba. Hát az a cél. Will interweave to create the full Star Citizen experience. All right, so we've hit a lot of the bigger topics, the feature work, engineering, and FPS crafting coming to tech preview soon, stuff like this. We've talked about instancing and how that's going to work within the universe. But I want to ask you this one last big one. It's very easy to say Star Citizen is this kind of game and that kind of game. Those of us who spend our days making it know better. It's an everything game. It's everything we can make it game. It just is.
But at the core of this is still spaceships. You know, that life of spaceships. What more can you tell us about spaceship gameplay in the future? What can you give us? What can you tee up for us to look forward to for those of us who are really into Star Citizen for the spaceships? Our intentions going forward are to make sure that every ship or ship archetype that you acquire has a role and has content that you can go and enjoy in the universe. For example, right now I know that we're working on more robust mining missions, more robust salvage missions. We're going to be working on refueling missions. And we want to make sure that each and every one of the ship has a purpose and has a reason to exist in the game. That's from the smallest Argo MPUV, as well as ground vehicles, all the way up to the large capital ships. We want to give them purpose. And I think it's something that we are absolutely aware of. We want to make sure that we're building that spectrum of content to allow players to olyan világot akarnak, hogy minden hajónak legyen, minden járműnek legyen értelme, minden helyszínnek legyen értelme. And I think there's going to be something that's very interesting and something that a lot of people have been waiting for. But rather than me spoil it, I'll let Ian and the team go into the details on that. He had a twinkle in his eye. Ian, take it away. Na nézzük az utolsó témáját a CitizenCon-nak. Space Building, Space Force, Spaceship. Hát... Space Force, Spaceships. Hát ez nem annak tűnik, amit vártunk. The Citizen universe has existed for over 10 years now. During that time we've created lots of gameplay systems, we've added hundreds of locations, we've added lots of mission activities for different purposes. Combat, cargo, mining, salvaging. But for combat ships, the only thing you've been able to do is fight other combat ships. In 2026, this changes. We're going to be delivering a spaceship-focused activity space which incentivizes the use of different gameplay roles. These are going to be scenarios where you're going to have to plan and strategize and create operational tactics to overcome your objective. So what you're going to see is very early. It's early in the pipeline process, and it's going to come online about the next year. But we're really excited about the content we're creating. So we want to share with you a super early look at what we're building in a space we're calling Tactical Strike Groups. Tactical Strike Groups, de lehet, hogy az lesz. Lehet, hogy a Hologlobot kapjuk. Ugye arról volt, hogy a combat shipek azok úgy vannak, de hogy nem igazán vannak a helyükön. They've sent a capital ship to check out a station and run into more than they can take care of themselves. Unfortunately, that team came under attack and members of their groups were taken hostage. Now they've reached out to Intersec, who've reached out to you to help recover the pilot. Of course, it's unwise to do this alone, so you'll need to put a team together to attack the station. Elraboltak valakit, és vissza kell szerezni. És össze kell rakni egy csapatot, hogy visszaszerezzük. You will see at the middle, you will have this big energy core. Everything here has a purpose. It's not just for the show, just something nice to see. You'll see a People's Alliance-owned Idris that's just on the outside, and it's going to be getting harassed by this unknown faction that you have met. People Alliance Idrist bántanak éppen a gonoszok, akiket nem tudunk kik. There'll be waves of these ships, so this is where you want your light or your medium or your heavy fighters, whichever playstyle you prefer. Ezt célszerű megvédeni, ha jól értem. So while one part of your group is dealing with the fighters, kiktatod a vadászokat először, aztán támadod az állomást. Igen, vagy hát egyszerre egy másik csapattal. This station has been outfitted to resist all of the obvious way of attacks. Somehow they've incorporated Vanduul capital ship killing turrets. These turrets ignore small fighters. Vanduul kapitálship ellenes turretek, amik kisvadászokat, igen, kisvadászokat nem ignorálják, és csak a nagyhajókkal foglalkoznak. Wow. The idea of these is so we can sort of make it so we can mix up that ship combat and not everyone can just bring the biggest ship and win just because they have the biggest ship.
Ezek, hát úgy látom, elég gyorsan szétszedik a nagyobb hajókat. Először szét kell szedni a kis hajókkal azokat, amik a kis... ezeket a tornyokat. It's not that easy. This turret has shields that you've never seen before. It won't take any kind of damage. Your missiles won't do anything. Your lasers won't do anything. Your ballistics won't do anything. Olyan pajzsa van, amivel nem, mint a halálcsillagnak. Semmi nem sebzi. Ki kell lőni a generátor biztos. Ha lesznek power relay-k, azokat kell So the exterior has a number of power relays that are holding the doors closed so that you can't get in. De tényleg nagyon elspoilereznek most mindent. Igen. Ez most mi? Nem tudom. Here's our first wrinkle. The power relays have their own shields that are resistant to energy-based attacks. We know how much you like using laser repeaters. Meg most tulajdonképpen ez egy újabb event. Igen. Ilyen komplexebb. So ships with explosive or ballistic ordnance will be needed here. Aha, de robbantani is kell, tehát ez nem lehet kilőni csak sima fegyverrel. Ballisztikus vagy torpedó, vagy ilyen robbanó. Azért mondták, hogy flotta, mert ugye több minden kell, több fajta hajó típus. Once the power relays have been taken down, the station opens up. And this is where things get really cool. Now it's time for you to fly your ship inside the station. Ó, be lehet repülni majd az állomásba. In your ship, fly into the superstructure of this station. How cool is that? I feel like this is a proud dad moment. Hát csak azért nem gömb alakú, hogy ne perelhessen az Disney. It's a trench run. Trench run. És ott szépen berepülnek, és akkor ott majd valami magot ki kell lőni. Aha, azt szerintem tetszeni fog. Hát ezt nem sokan fogják túlélni. Igen, van egy kis csillagok háborúja után érzet. Ez totálisan. Mint a 6 végén, amikor kilövik a második. Igen. At this point, the core is still protected, so these are essentially strafing runs. Hát ez nagyon jó. Állat. Azt hiszem megvan, hogy válogatjuk ki lehet vadászpilóta. Igen, ez egy jó teszt, hogy végig repülsz és eljutsz a kórig, akkor jó. Igen. A distortion damage-et kapsz, ha felrobban, vagy folyamatosan. Felhevül, akkor lehet lőni, és gondolom még ki is kell menekülni a robbanás előtt. Igen. Ó, meg és kívülről is kell lőni, aha. Igen, ez kell majd összmunka. Ez jó. Na, jó, hát de legalább meg lesz az is a flottával, mit csinálunk. Bár a nagyhajó, ahogy nézem, a nagyhajók elég használhatatlanok voltak. Ne, biztos, hogy lesz valami most. Most jönnek. Aha. Ez még csak a túretek kikapcsolása. Igen. This is where we're gonna get our new feature in. Ship hangar refueling and rearming. Ó, a ship hangár tud javítani, újra tölteni üzemanyagot meg lőszert. Ugyanaz a interfész használja majd, mint a... Hát a mobil glasson most van. Igen. Of course, it'll be more than just those two ships, and you'll find out more once we get closer to release. But this is a really important feature that we're really excited to get out. If you're not bringing your own Idris, the People's Alliance has an Idris there that can provide us. Nem hoztál saját Idrist, akkor ott a People Alliance Idris-e, ami ugyanúgy feltankol. It's a good thing that you've rearmed and refueled too, because now another group of ships is coming to attack the People's Alliance Idris. És jön az ellenség, megtámadja ezt az Idrist. Harc, harc, harc! So while the fighters are protecting the Idris, what's happening at the station? Well, that's where the dropships come in. Aha. Jönnek a dropshipek egyébként, pont egy falalizgatnak, ami nem dropship. Aha, de FPS teamnek is lesz feladata. Igen. This unknown faction, and you've got to open a hangar door which will allow you to release captives from the station.
after you've opened the doors and that person's taken off, you've just got to make sure they get to safety. Ismerekülni kell. So at this point, all of this sounds pretty simple, but there's an additional complication. Na, még komplikálódik a helyzet. It's just been you versus the enemies in the station. But the enemies in the station have their own enemies. The Vandal neighbors who meg a vandulok is jönnek. will come in and wreak havoc on everything. They're not going to discriminate between you and the station. They're out for blood. When you alert the Vandal by destroying the power core that the station's now vulnerable, you're on a time limit. Vandal are coming, they're going to come hard, they're going to keep coming, you're going to have one hell of a fight. Nézd már, amit a sedet látnám. Ajaj. Ajaj, ugye valami nagy? Valami nagy vandulhajó. Igen. Vandul kapitálsi. Jaj. Jó, ez nagyon tetszik. Köszönjük, hogy megmutattátok az egész küldetést. Szia! Tactical strike groups. I'm personally so invested in this. So throughout 2025, we created a variety of content. Some of it was very focused on FPS combat. So personally, driving a sok content jön 2026-ban. was very important to me. This is a defining statement that I want to do in 2026. We're a spaceship game. There are prized possessions. To the objects we fall in love with. This is the content we want to create, which creates scenarios. Ez megmutatja, hogy milyen contentet, milyen eseményeket vagy ilyen küldetéseket akarnak csinálni. But we should see this as a landmark, a position where we can see a gameplay space which incentivizes the use of different ships and scenarios to clear objectives and complete missions in a variety of roles. And in the future, we can use this to expand on. So I hope you're all just as excited as I am for the tactical strike groups. They're going to be fantastic. Szélesíteni ezeket a dolgokat. Tehát ezek csak a kezdetek, meg a tesztek. Balázs nincs már 30k. Okay. Csak szerver hero. De az meg más. Na, ez nem volt rossz amúgy. Már sajnálom, hogy nincsen bázisépítésről info. Why do you still have the puppet? John, come home. All right, so tactical strike groups. You know, it's been a long road for the last 10 years. The PU's been around. We've done lots to build stuff for mining ships and for salvage ships. And as Rich said, we're currently building out even more for those. And our first refueling missions coming online in 2026. But combat missions. Oh, hi, Aaron Roberts. Aaron Roberts. Na, ez a Chris Roberts testvére, Kenny Roberts. But finally having enough of the foundation in place that we can begin to build real spaceship operations, in any other MMO they'd call dungeons. It's really exciting for me, and that's why we're ending the show this year with that. So yeah, that's been CitizenCon Direct. Thank you for taking the time to share this with us. Again, this is just a glimpse at some of what's coming in 2026. I've seen the Twitch chat and the YouTube chat like, oh, you're spoiling everything. I promise, we ain't. So before we let you go, that's it for me. Thank you so much for tuning in. And as with every CitizenCon, the last word shouldn't be mine. It should belong to our founders and CEO. No. So take it away, Robert. I hope you enjoyed this glimpse into some of what the team is cooking for the near future. Of course, we're not going to spoil everything that's currently in progress, and many features we haven't discussed today are in active development, like base building, social, and trade tools that are very much a priority. These, along with bringing the final polished features from Squadron 42 will make next year the most exciting yet for Star Citizen. Finally, I want to extend a heartfelt thank you to everyone at CIG for working so tirelessly. Következő évre úgy tekintenek, hogy ez az egyik legjobb év lesz a Star Citizen életében. Minden évre így tekintenek, tehát possible with your support and feedback. We couldn't do this without all of you, something that I
and the team appreciate every day. We are very lucky to be allowed the time and the money to build a game of all of our dreams, something that is only more apparent as the video game business becomes more monolithic. We are one of the few large independents left standing, and there is no way we would be allowed to dream köszönetnyilvánítás, meg hálálkodás, hogy ezt a játékot készíthetik. If we are part or funded by any of the few remaining mega game companies. So thank you, and I look forward to seeing you all in the verse this coming year. Na, szuper. Mi is köszönjük. Köszönjük. Na. See you in the verse. Hát igen, találkozunk mindenkivel. Na. Na, van még valami? Ennyi akkor? Szerintem ennyi. Na, közben megvan a nyereményjáték győztese is, úgyhogy gratulálunk Devaszt a győzelemhez. Föl fogjuk veled venni a kapcsolatot, és akkor majd valahogy eljuttatjuk. Hát a szokásos módon. Úgyhogy nézd a privát üzeneteidet, ne a privát részei, a privát üzeneteidet. Vagy hát igazából nézheted azt is, csak az. Na, én azt mondom egyébként, tehát fura volt egyébként ez a CitizenCon abból a szempontból, hogy az eddigieknél mindig ilyen több évre előre menő dolgokat mutattak. Tehát olyan dolgokat, amiket bemutattak, és majd valamikor x év múlva az vagy bekerül, vagy nem. Igen. Most nem volt olyan nagy, epikus, igen. Monumentális. Te mondtad jó, hogy földhöz ragadt. Nincs ezzel baj szerintem annyira. Nem, egész más. Nem ilyen szokott lenni a CitizenCon. Igen. Nekem egy kicsit hiányérzetem is van, de ez is tetszett. Hát igen. Megszakítottak ezzel a hajó sziluettes játékkal is. Hát de azt tudod miért? Hát azt megmondták, hogy nem akarnak több konceptet árulni, és ebbe ez is beletartozik, hogy nem fognak koncepteket mutogatni. Tehát ez szimpatikus, itt tartják magukat. Én mondjuk hát kicsit szomorú vagyok, mert egy medium salvage ship is a láthatáron van, vagy large, ezt ugye nem tudjuk, medium vagy large. Meg hát a Perseusról is úgy gondoltuk, hogy lesznek hírek, viszont amit tényleg betartottak, Squadron 42-ről semmi. Tehát ott tényleg nem jött semmi. Hát én igen, a bázisépítést kicsit hiányolom, meg azt, hogy a craft az oké, hogy elméletileg jön, de abból egy kicsit többet el tudtam volna viselni. Hogy kicsit többet mutassanak, hogy beszéljenek róla, de... Ja. Hát a craftnál elmondtak mindent tavaly, tehát most igazából azt ismételgették el, csak már úgy, hogy hamarosan meg lesz. Ja. Úgyhogy, ja. Úgyhogy, ja. Hát igen. Na, hát én köszönöm mindenkinek, hogy itt voltatok. Így van, köszönjük szépen. Jó volt, jó sokan voltatok. Köszönjük. És jó sokat írogattatok. Engineering és Vulkan, igen. Hát az engineering az mikor jön? Az engineering az már jön, az már mindjárt. Valamikor, igen. Hát a következő patchben, vagy az utániban. Igen. Meg a Vulkan is jön tech preview-ra majd valamikor, ugye mindenkinek, úgyhogy az is folyamatban van. Igen. Nem tudom, hogy valakinek van-e még bármilyen fontos információ, amit hozzá tudna fűzni. Ó. Szeretne? Herkulon már fönn is van a Grey Sheaf. Nagyszerű. Jó van, én köszönöm szépen, hogy itt voltatok, én viszont most elrohanok. Akkor ennyi volt, köszönjük srácok, hát akkor jövő ilyenkorra megint itt, és akkor meglátjuk, hogy addig mit sikerült a most látottakból betenni, reméljük, hogy minél több mindent, azt nem mondom, hogy mindent, mert ezekkel azért néha meg szoktak csúszni. Igen. Akkor ennyi volt, köszönöm én is Beniagónak, meg Sednek, hogy itt voltak, nektek is, és jók legyetek, jó álmodozást, sziasztok! Jó